Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. Valamikor az 1980-83-as évet tudnám ezt mondani, amikor az általános iskola kapott egy Commodore 64 típusú számítógépet, amit akkor még nagyon nem tudtuk mi az, tudtuk, hogy erre léteznek játékprogramok, és egy akadályversenyen lehetett gyakorlatilag erre tiketet nyerni, jegyet nyerni, és hogyha valaki valamit ügyesen csinált, akkor játszhatott vele 1-2 percig. Most ezzel olyan jellegű problémák voltak, hogy még a tanárok sem igen tudták, hogy ezt a számítógépet hogy lehet használni, nem volt nekik semmilyen hálózati eszköz, nem volt egy floppy meghajtójuk, nem volt joystick, nem volt játék, és volt egy iskolatársunk, aki akkor egy jobb családból származó srác volt, ő hozta be a floppy meghajtóját, ő hozott be joystickot, ő hozott be játékokat, és akkor az Impossible Mission volt az első ilyen játék, ami ebben nem nagyon megragadt. Mindaz a 1,5 perc, amit egy ilyen tikettél le lehetett játszani, és így valahogy így az ember elindult ezen az idézőjelben mondó úton. Gyakorlatilag, amikor később már jöttek a saját számítógépek, előtte volt úttörőház, ahova be tudtunk menni. Itt az volt a lényeg, hogy videójátékokat kiváltva ingyen tudjunk játszani. Tehát erről szólt a sztori. Voltak már osztálytársak, akik megkapták az első ZX Spectrumot, és odáig került a sor, hogy valamikor 1986-ban édesapám megvette életem első számítógépét, egy Sinclair ZX81-et, kőkemény 1 kilobájt központi memóriával, és így lettem én is boldog számítógép tulajdonos. Egy használt gépet sikerült a Scala Metrocomp nevezetű bizományjában megvásárolni. Nekem igazándiból csempészgépem soha az életben nem volt. A többi gépemet azt vagy használtam, vettük, mint a Commodore VIC-20-at, vagy már újonnan iskola számítógép programban a Plus 4-et, és az első C64, ami Commodore 64, ami az a legjobban kötődöm, gyakorlatilag őt Bécsből hoztuk édesanyámmal már ebben a gorenje hűtős időszakban. Tehát így érkezett hozzám is egy Commodore 64-es, Magnóval, 2 darab igen gyenge minőségű joystickkal, és innen kezdődött el ez az egész. Hát gyakorlatilag úgy kezdődött, hogy nagyon szerettem volna én Commodore 64-et, eljött az idő, hogy már ez megfizethető árba került, mert nagyon régen, amikor a C64-ből az első kategóriás, még a kenyérdoboz bekerült Magyarországra, akkor úgy tudom, hogy ilyen 64 000 forintba került bizományiba, egy alapgép, óriási pénz volt ez. A Spectrum meg pontosan 48 000. Tehát kilobájtonként 1000 forint volt, akkor az 500-as volt a legnagyobb fizetőeszköz, itt Magyarországon. Tehát itt az történt, hogy édesanyám valuta keretét, a saját valuta keretemet, édesapám valuta keretét szépen felmarkoltuk, kihaladtunk a keleti pályaudvarra, és felültünk a Lehár Expressre, amivel kihaladtunk Bécsbe, és onnan kezdődött, gyakorlatilag a vonat a Westbahnhofra futott be, a Mária Hilfer-Strasse erejére. És ott szépen elindultunk megnézni a boltokat, mi a kínálat, mik az árak, mégis miket kellene hozni még a C64-en kívül, és egy ilyen elektrolakatos vagy valami hasonló üzletben, ilyen magyarul beszélünk üzletben, sikerült megvásárolni a álmunkgépet, amit utána egész nap az óriási hőségben, szép meleg nyarunk volt, akkor cipeltem nejlonszatyorba végig Bécsen keresztül. Nagyon életem egyik legszebb napja volt, mikor azt a gépet meghoztuk. Voltak a szerencsések, akik korábban leszálltak már a vonatról, mint ahogy a vámos odaérkezett. Hát mi nem voltunk ilyen szerencsés helyzetben, az én gépemet elvitték, be lehetett haladni a vámhivatalba, hogy megérkeztünk, befizetni a megfelelő összeget, és utána lehetett valójában ennyi az a gép. Már a legelejétől kezdve programoztunk. Tehát egyrészt azért programoztunk Basicbe, már az EX81-en is, mert érdekelt minket a programozás, már ment a TV Basic sorozat, az első távoktatásos sorozat, nagyon szerettük nézni, nagyon valami új volt, friss és különleges. Tehát ez az egész számítástechnika, tudtuk, hogy mi magyarok kötődünk ehhez, ugye Neumann János, és még egy keresztül, és még jó pár vonalon keresztül.
gyakorlatilag nem volt kész szoftver. Például az ZX81-re Magyarországon hivatalosan nem lehetett, talán egy vagy két ilyen nagyon kezdetleges szoftvert lehetett megkapni. Akkoriban még az ZX-es körökben nem működött az, hogy levelezés külföld, nem is beszéltünk angolul, hát semmilyen nyelvet nem beszéltünk az ős magyaron kívül. Az majd nálam a Commodore 64 hozadéka lett, hogy én megtanultam valamilyen szinten angolul, tehát gyakorlatilag ez miatt már programoztunk kezdettől fogva. Utána, amikor már olyan gépeink voltak, amire lehetett szoftvereket beszerezni, nem vásárlásra gondolok, mert mondjuk a C64-re és a magyar gyártmányú szoftvereken kívül semmit nem lehetett itt hivatalosan kapni. Emlékszem, hogy az egyik barátommal ZX Spectrum szoftvert mentünk el venni, hogy mi most nyakunkba vesszük a várost, és elmegyünk és vásárolunk az ő ZX Spectrumjához játékokat. És valahol a Váci út környékén valamilyen trafikban sikerült 2 darab játékot venni, azt úgy fizettük meg, hogy egyet ő, egyet én, nyilván ezek gyári játékok voltak, és akkor ott nála játszogattunk ezzel. Tehát mindenféleképpen elkezdett a programozás, rászorultunk. Később a C64-es időkben játék volt, tehát játékok beszerzése, így kerültem a Csokonai Művelődési Háznak a mikroklubjába, igazándiból még plusz 4-jel. És utána oda kerültünk, és akkor elindult valami. Tehát a Csokonai mikroklubja az egy nagyon-nagyon érdekes dolog volt, egy ilyen igazi olvasztó tégely. Ugye ketté volt osztva, volt egy szombati bőrze, oda bárki jöhetett, befizette szépen a megfelelő belépődíjat, és vagy hozott magával tévét, vagy ott tudott Junos tévét bérelni, és ott lehetett a programokat cserébe elérni. Ugye az akkori törvényekben még a szoftver, mint szellemi tulajdon nem szerepelt. Tehát ezeket büntetlenül lehetett csereberélni, és így emberek megismerkedtek egymással. Nem volt internet, nem volt semmi. Hogyha az embernek új programok kellettek, akkor vagy levelezett, vagy pedig elment a Csokonaiba, és bizony megismerkedett emberekkel. És ott sok ember megismerkedett sok emberrel, és innen indult el ugye például a magyar demószín. Tehát a Csokonai Művelődési Házból. Itt alakultak ki az első csapatok, lettek barátságok, lettek életre szóló kapcsolatok, van akinek munkakapcsolata lett ebből, van aki pedig utána ebből az egészből szépen lassan kimaradt. Úgy kezdtem el járni a Csokonaiba, hogy van itt egy gyerekkori barátom, Zolinak hívják, egyébként csapattársam lett később a számítógépes csapatban, és ő már járt oda. Tehát ő már a bátyján keresztül volt egy C64-esük, és ő már járt oda cserélni. Amikor nekem is meglett, akkor levitt magával, bementünk a Csokonaiba, nyilván szombati bőrzékre kezdtünk, nem is lehetett rögtön klubtagnak lenni, tehát nem úgy működött az, hogy én szeretnék klubtag lenni. Szépen az ember elkezdett ezekre a bőrzékre járni, csereberélt, cígelte magával a C64-et, a flopit, a tévét, mi speciál Cseperről jártunk, tehát azért BKV-val hurcoláztuk ezeket. Nyáron, télen, hidegben ott álltunk az ajtó előtt, mert nem engedtek be senkit korábban, csak amikor nyitás volt, addig kínáltunk az utcán szépen sorban, mint az emberek akkor banánért, és ott ment a cserebere. Később úgy lehetett bekerülni a klubba, emlékeim szerint, hogy oda kellett x ideig járni, és utána pedig kellett szerezni felnőtt ajánlókat a klubtagok közül. Tehát oda kellett menni, akiket ismertünk, esetleg tudtuk, hogy járnak pénteken is klubba, szeretnék klubtag lenni, legyen kedves ezt itt nekem aláírni ezt a papírt. És akkor az embernek aláírták, leadta a vezetőségnél, és akkor bekerült egy sorba. Szépen elkezdődött a sorbanállás, és ugye mivel limitált volt a klubtagok száma, ezért szépen, amikor valaki kikopott belőle, akkor annak a helyére bevették azt az első emberkét. És akkor kezdtünk el a pénteki klubokra járni. Ez péntek esténként volt. Hát kinek milyen szerencséje volt, meg éppen mennyi hely volt, de mi azt hiszem, hogy 2 évet vártunk rá. Tehát nagyjából az 1/2 év, ez volt a bevett szokás. Mert azért akkoriban ritkán voltak, akik visszaadták a klubtagságit. Péntekenként, tehát a pénteki klubban sokkal zártabb volt a közösség, sokkal jobban ismerték magukat az emberek, egymást az emberek, és tehát az új programok, mert ugye minden program beszerzésről szólt, tehát az új játékok beszerzéséről, sokkal hamarabb lekerültek a klubba a programok, mint magára a bőrzére. Utána már változott, mert voltak olyan emberkék, illetve voltunk olyan emberkék, akik szombaton is lementünk, és levittük például magunkkal a legújabb játékokat, és akkor osztogattuk. Nyilván ennek is megvolt a maga oka. Akkoriban már a szín létezett, tehát akkor még nem demószínnek hívták, hanem csak színnek hívták.
és voltak olyan emberek, akik konkrétan a behozott programokat pénzért árusították. És ez volt egy pár csapat, akinek ez nem tetszett, és ők kitalálták azt, illetve mi is beleszálltunk ebbe az akkori fellózzal, hogy mi ingyen fogjuk osztogatni a bőrzén a programokat azért, hogy gyengítsük az üzletét ezeknek az embereknek. Volt egy ilyen fajta összefogás. Megérkeztünk, mi már a klubban, tehát a péntekire sokszor nem vittünk magunkkal számítógépet. Akkor már bőven elég volt az, hogy az új stuffokat, az új játékokat, az programokat az ember vitte floppy lemezen a hón alatt. Ez gyakorlatilag egy buli volt. Tehát mi beszélgettünk a többiekkel, sörözgettünk, jól el voltunk, és voltak olyan emberek, akik hoztak le gépet, és ott másolgattuk ezeket a lemezeket. Tehát aki akarta, az másolta, mi is másoltunk, vittünk le üres lemezeket, és akkor ez inkább már egy ilyen buli volt. Tehát nem az egész napos számítógép előtt görnyedés volt a mi részünkről. Ott ismerkedtem például nagyon klassz emberek, mint Laj Andrással például, Hegyvári Krisztiánnal, aki Painkiller of Cromance néven futott annak idején. Ugye Laj András, Lajsoft, ő nagyon jó programozó volt, ők az egy komoly játék, a Newcomerrel nagyon letették a névjegyüket a C64-es színen. Andrással a mai napig tartom a kapcsolatot. Akkoriban, ha valakinek számítógépe volt, az jelentett valakit. Volt valaki, főleg ha értett a számítógéphez, akkoriban még a számítógép egy kiváltság volt, és nem egy olyan eszköz, amit mindenki meg tud fizetni, hazamegy, olyan, mint a mikrosütő. Szépen fogja, bekapcsolja, megnézi az e-mailjeit, megnézi a webben, hogy mi van. Akkoriban nem. Akkoriban a számítógépesnek lenni, ez jelentett valamit. És igen, ablak volt a nyugatra, tehát abszolút. Abban az időben már leveleztünk külföldre, tehát mi is hoztunk be külföldről különböző importáltunk szoftvereket, és bizony a külföldieken keresztül láttuk azt, hogy ott mi történik. Ők is kérdeztek, itt mi történik. Nekünk ők érdekesek voltak, viszont mi is érdekesek voltunk nekik, mert nagyon itt a vasfüggöny mögött nem volt számítástechnikai élet Magyarországon kívül, vagy legalábbis akkora biztos nem volt, mint Magyarországon, és bizony ezeknek a svédeknek, hollandoknak, németeknek, osztrákoknak is érdekes volt levelezgetni velünk, hogy mi újság. Tehát ez miatt beindult egy ilyen kölcsönös cserekereskedelem, amivel mindenki jól járt. Akkoriban már volt csapat, ez nyilván nálunk baráti társaságból alakult, számítógépes baráti társaságból volt a gyerekkori barátom a Zoli, és akkor így csapódtak hozzánk. Próbáltunk minél többet levelezgetni. Nekem már akkoriban valahogy ment az angol, tehát akkor én külföldön lemezújságokból szereztük meg a címét ezeknek az emberkéknek, fogtuk, fölpakoltuk rá az általunk újnak ítélt programokat, becsomagoltuk a floppy lemezt, a floppy lemez volt, nem kazetta, becsomagoltuk szépen alufóliába, becsomagoltuk, és elhaladtunk a postára, és erre az adott címre, amit kinéztünk a lemezújságból, szépen feladtuk a dolgot, írtunk egy levelet, hogy bizony kik vagyunk mi, és mit szeretnénk, és vagy válaszoltak, vagy nem, ott bukhattunk egy floppy lemezt, meg maximum névi bélyeget, de igen, és sokan válaszoltak, később ebből több vagy kevesebb jó viszony lett, vagy sokáig levelezgettünk velük, vagy egy idő után ez elhalt ez a dolog, kikopott az adott kontakt, mert esetleg nem voltak elég újak neki azok a programok, vagy nem tartott minket elég jó fejnek, vagy már volt elég magyar kontaktja, mert bizony voltak olyan csapatok, ahol én csodákat láttam, tehát elmentünk egy taghoz, én azt hiszem pont grafitis volt a tag, elmentünk hozzá, és iszonyat mennyiségű lemez volt már becsomagolva. Tehát szépen álltak neki egy tartóba, egy ilyen papírtartóba már a csomagok, amiket szépen küldözgetett, és hát mi ilyen szinten nem. Tehát nekünk más adatot meg. Én azt hiszem, hogy heti 10-12 lemezeket küldözgettem külföldre. Voltak később olyanok, amikor már minket találtak meg, amikor az ember már egy kicsit híresebb volt, meg már voltak olyan produktumok, amit lehetett külföldre küldeni, saját produktumokat, akkor bizony voltak olyanok, akik ugyanígy lemezújságból megtaláltak minket külföldről, és ők szerettek volna velünk levelezni. Akkor néztem nagyot, amikor Dél-Afrikából érkezett egy levél, olyan volt, mint hogyha ilyen zsírpapírba lett volna az egész becsomagolva, és írt a srác, hogy ő Dél-Afrikából, Fokvárosból is szeretne velem csereberélni. És akkor nosza. Hát jó eséllyel egyébként voltak olyan lemezek, amik már nem működtek, tehát amikor ide értek, mágneses térbe kerültek, ennek ez volt a kockázata. Magyarok között is előfordult olyan, hogy a magyar dobta azért, mert nem elég friss anyagokat küldött neki. Tehát akkor teljesen mindegy volt, hogy milyen program, friss legyen, új legyen, csili legyen, minél szebben fel legyen törve,
legyen szép intro előtte, meg legyen normálisan írva az angol szöveg, ami érthetően pontosabban, tehát nem kellett itt irodalmi angolra gondolni, meg benne volt a megfelelő fellengzőség. Itt igazándiból a magyarokkal hogy magyarok voltak. Tudtunk mi is olyan programokat küldeni, mert a magyarok is törtek akkor már elég szép számban programokat, és más verzió, tehát más verziót küldtünk ki, mint ami esetleg érkezett. Lehet, hogy ez a verzió jobban működött, jobban fel volt törve, mert sajnos voltak olyan játékok, ahol problémák voltak, közepén elhasalt a játék, mert ott nem vettek észre valamit. Tehát a minőséggel az emberek tudtak ezzel egyrészt operálni, van, aki a mennyiséggel is tudott. Van, aki a mennyiséggel is tudott. Tehát minél nagyobb volt egy csapat, most itt a Cromance vagy az FBI Crew-t tudnám említeni, aki nagyon nagy csapat volt. Tehát abban külföldi csapattagok voltak, magyar csapattagok voltak. Én nem is tudom egyébként, hogy a Mr. Vaxék ezt hogy tudták már kezelni, tehát annyian voltak. BBS-ek voltak külföldön, hát mi ezt nem ismertük, a telefon se volt, tehát nem, hogy BBS lett volna, meg modem lett volna a C64-hez. Én Amigán kezdtem először ezzel a vonallal foglalkozni, akkor már volt telefon, volt modem. A játékfeltörés, vagy bármilyen szoftvernek a feltörése akkoriban ez ilyen kicsit magyarosan működött. Tehát eleve az, hogy az originál, tehát az eredeti programokat behozni, már valamilyen szinten előtörve kellett, hogy legyen, mert nyilván a másolás védelmet le kellett szedni ahhoz, hogy ez másolható lett. De az ember megpróbált ilyeneket szerezni, ezek általában sok helyen azok az emberek is pénzért adták, akik egyébként a feltört szoftvereket nem. Tehát volt olyan, hogy a külföldiek is azt mondták, hogy oké, rendben van, cserélhetünk programot, de az original service az fizetős. Tehát. De voltak olyanok, akik persze természetesen nem, és küldtek ilyen programokat. Akkor utána az ember megnézte, csapaton belül akkor kialakult egyrészt a hierarchia, másrészt pedig az, hogy ki mihez ért. Először próbálkoztunk mi mindennel, mindenki rajzolt logót, mindenki próbált scroll textet írni az intróba, meg egyáltalán intrót kódolni, és a végén akkor kiderültek már ezek a dolgok, hogy na, te jól rajzolsz, vagy jobban rajzolsz az átlagnál, te akkor esetleg tudsz programozni, meg tudsz írni egy intrót, te meg esetleg fel tudsz törni egy programot. És akkor elkezdődött ez a dolog, megkapta az ember, én egyébként ebben a program feltörésben voltam akkoriban benne, megkapta az ember az előtört originált, visszafejtette, megcsináltál egy tréner menüt, megkereste, hogy ebbe egy versengés volt. Tehát ki tud több trénert tenni rá. Olyan versengés is volt, hogy ki tudja rövidebbre megcsinálni az adott verziót. Tehát ez voltak trükkök, kiszedtek belőle sajnos képeket, ezt, azt, utána már jött egy ilyen szabály, hogy benne kell mondjuk az előtérképnek maradni, és nem lehet külön fájlban. Tehát ilyenek is voltak. És akkor mentek a különböző diszkmegekben a versengések, hogy na, ez ennyi blokkra tudta letömöríteni ezt az adott játékot, az annyira, és emiatt is volt egy ilyen hierarchia. Hát a játékfeltörésre azt jelentette, hogy először is kellett az embernek egy olyan cartridge, amivel úgy meg tudta állítani az adott programot, hogy nem módosult a tartalma. Ezek általában kétfajta cartridge volt a Final 3 cartridge, és voltak az Action Replay cartridge-ek. A Final 3 igazándiból erre nem volt alkalmas. Tehát nekem is volt ilyen, nem próbálkoztam, erre alkalmatlan volt. Az Action Replay az egy másik történet volt, ő le tudta úgy fagyasztani az adott játékot, hogy bele lehetett nyúlni, bele lehetett módosítani az adott kódjába, és utána attól a ponttól lehetett folytatni, ahol megállítva lett. Tehát ez adta meg annak a lehetőségét, hogy viszonylag egyszerűbb lett ezeket a védelmeket leszedni. Például volt olyan játék, ami azt csinálta, hogy saját magából egy kódrészletet, az bemásolt a képernyő memóriába. A képernyő memória, ha megváltozott, akkor az a kódrészlet nyilván felülíródott, ez egy ilyen védelem volt benne. Én úgy emlékszem, hogy ez egy ilyen boxjáték volt, egy sportjáték volt, és ott például kellett olyat csinálni, hogy le kellett fagyasztani magát ezt a programot, ki kellett másolni a képernyő memóriából ezt a részletet, eltenni valahova hátra, és írni egy rutint, ami az induláskor ezt ugyanúgy visszaírta az elejére. És ez is egy ilyen védelemleszedés volt. Az Action Replay az elengedhetetlen volt ehhez a folyamathoz. Sokan mondták, hogy automatikusan azzal meg lehetett törni programokat, nem lehetett megtörni programokat, lehetett benne örök életet keresni, stb., de nem ment magától. Nem ment magától. Ez egy angol, ez a Datel Electronics nevezetű cégnek a terméke volt. Nyilván erre volt kihegyezve, tehát nem okvetlenül volt ő törő cartridge, bár itt úgy hívták, hogy törő cartridge, és nem csak erre volt, hanem például örök életeket lehetett keresni, volt benne olyan opció, hogy próbált örök életeket keresni, és lehetett csalni ez a játékokkal. Inkább én úgy mondanám, hogy ez egy cheat cartridge-nek indult, hogy a játékosoknak tudjanak variálni az örök élettel, vagy pedig azzal, hogy visszaírni esetleg, amikor már fogy az élet. Tehát ez erre indulhatott el. Később én úgy tudom, hogy különböző konzolokon is volt
Action Replay volt, Amigán is, Amiga 500-on is volt Action Replay cartridge, ott már lehetett olyat csinálni vele, hogy lassítani, gyorsítani a játékot, de igen, hát ez erre volt alkalmas. Hát a trénerek. Gyakorlatilag ugye ez egy hozzáadott érték volt a különböző törésekhez, ezen is ment a versengés, hogy egy játékba ki mennyi trénert tud beletenni. Ilyenek voltak például az örök élet, a sprite ütközés kikapcsolása, be lehetett állítani esetleg, hogy hanyadik szinttől induljon a játék, volt olyan, hogy szintugrás, tehát a Commodore billentyűre akkor ugrott egy szintet, és ezt az elején ugye meg kellett írni egy kis menüt, ahol el tudta dönteni a felhasználó, a játékos azt, hogy ő kéri ezt vagy nem. És gyakorlatilag így történt. Nagyon megkönnyítette a játékot, esetleg az is végig tudta játszani egy nehezebb játékot, aki az összes pályáját, aki gyengébb játékos volt. Egyébként ez nagyon érdekes, annak idején pont volt egy ilyen sztori, hogy ez az újságírósdi. Hogy hogyan is kerültem én például újsághoz, tehát egy játékon keresztül. A vicc az volt, hogy a Hegyvári Krisztián barátom, hogy a Painkiller Performance, akkor jelent meg a MIT nevezetű ilyen platformjáték. Ez egy nagyon jól kinéző platformjáték volt, és én fogadtam a Krisztiánnal, valami nagyon komoly fogadás volt, szerintem egy üveg pezsgőben, hogy én pedig azt a játékot, azt végigjátszom. Jó, de hát ezt hogy fogom én bebizonyítani, hogy ezt végigjátszom? Mondtam, hogy írok egy cikket belőle, egy végigjátszást. És akkor végül is sikerült, megkaptam a díjat, megírtam a cikket, és akkor az 576 kilobájt első számában a középső 4 oldalon ez a játék leírás szerepelt. Borzalmas egyébként, tehát én visszaolvastam ezt, hát röhögök az akkori stílusomon, de tény és való, hogy az 576K első számában a 4 oldalas játékleírás az én művem. Hát ugye Minorik Endre is megmondta a régi idők fociába, kell egy csapat. Tehát mi úgy álltunk például össze, hogy mindenki próbált ugye mindent csinálni, ez általában minden csapatnál így volt, amikor a kezdeti időszak volt. Később az volt, hogy már kialakultak a különböző feladatkörök, voltak vezetői az adott csapatnak, voltak rekkerei, és azok után később már tudatosan választottak be a csapatba olyan embereket a jelentkezők közül, amilyenre éppen szükség volt. Egyébként zenészből például, a demo csapatokat nézve, a zenészből például mindig hiány volt. Kifejezetten demo csapatokról nem tudok. Tehát itt az elején mindenki csinált mindent, voltak különböző szekciók, és később alakult ki ez a kifejezett demo szín, ebből az idézőjelben színből, mert csak így hívtuk, akkor alakultak ki a kifejezetten demo csapatok, ahol már nagyon jól tudtak kódolni, ahol már kellett egy nagyon jó grafikus, elengedhetetlen volt egy zenész. Tehát például C64-es színen normális zenész szerintem volt Magyarországon 3 vagy 4 darab maximum, tehát szinte lehetetlen volt demóhoz zenészt találni, ritka volt. Gyakorlatilag ez úgy kezdődött, hogy összeállt 1 vagy 2 ember csapatba, miután már eleget játszott otthon a számítógépjátékkal. Általában ez az egész csapatozás az új programok beszerzéséből indult, tehát új játékokat szerettek volna beszerezni, ezért megismerkedtek emberek egymással. És akkor egyszer csak annak az igényét érezték, hogy ők is szeretnének valami hasonlót csinálni, kell egy csapat. Összeálltak, elkezdték próbálgatni a saját szárnyaikat, ki miben jó, később azt mondták, hogy csináljunk intrót a játékok elé, törjünk fel játékokat. Később akkor ehhez már kellett kóder. Tehát akkor valaki ennek ezt az intrót meg kellett tanulni, valaki a csapatból ebből tehetségesebb volt. Nyilván, ha nem volt ilyen tehetséges ember, akkor szerezni kellett, akkor hogyha már az ember sok játékot tört föl, ismerté vált a csapat. Ha már esetleg egy lemezújságot csinált, az is ismer, és akkor jelentkeztek emberek. Tehát nem is kellett elmenni tulajdonképpen azért, hogy vegyünk föl valakit, hanem jöttek a kérők, és akkor a csapat vezetősége, ami általában 1 vagy 2 ember volt, a líderek, ők eldöntötték azt, hogy te most jöhetsz, nem jöhetsz, stb. És akkor ebből a csapatból lettek elküldve emberek, ebből voltak emberi konfliktusok. Később ugye minél többen megismerkedtek egymással, annál jobban csiszolódott ez a csapat, annál jobban tudott előre haladni. Nyilván itt is volt olyan, akik megálltak egy szinten. Tehát nem akarták ezt az egészet csinálni, ilyen szintig jutottak, esetleg nem volt annyira elit csapat, mert mindig voltak elit csapatok, meg voltak a lémer csapatok, tehát hogy az elitek azért rendesen lenézték ezeket az egyéb embereket, van, aki megrekedt azon a szinten, van, aki feljebb tudott lépni. Sőt, ott is volt olyan, aki esetleg azért lépett ki egy adott csapatból, hogy ő maga, mint ember feljebb tudjon lépni.
elitebb tudjon lenni. És akkor később elindult a demószín, valahogy ezt erre nem lehetett mit mondani. Tehát jött valakiben a kis hangja, hogy akkor viszont ezekből az intrókból, ha már valaki egy intrót tudott kódolni, tudott írni egy scroll textet, tudott mozgatni egy logót, meg tudott rajzolni valamit, hát akkor ezekből az intrókból előbb-utóbb egy demo lett. Tehát ugye több ilyen partot sikerült legyártani, akkor csináljunk valami nagy ívűt. Akkor utána jött valaki, aki értett a designhoz, akkor ezt úgy csináljuk meg, hogy ez legyen, és akkor legyen végig egy története. És szépen lekódolták ezeket a dolgokat, nyilván itt már crackerekre nem volt szükség, crackerek vagy tovább léptek kódernek, vagy pedig kikoptak, és akkor ebből alakult ki végül is a demószín, de hát ez már egy másik történet, hogy ezt tudjuk. Az elitizmust úgy kell elképzelni, hogy egyrészt nagyon ismert csapatok voltak. Itt is az ismertség a sok játéknak a beimportálásával történt. Ilyen volt például az FBI Crew, aki iszonyat mennyiségű játékot hozott be, ott volt az intro előtte, és ugye az ő nagy részük is lejárt a csokonaiba. Tehát ővelük is meg lehetett ismerkedni. Volt, aki akart velük foglalkozni, volt, aki nem akart velük foglalkozni, mindenkiről megoszlottak a vélemények. Tehát most volt, akit jó fejnek tartottak egy adott csapaton belül, volt, akit nagyarcúnak tartottak a csapaton belül, de volt olyan, akit más nem tartott nagyarcúnak, de egy harmadik igen. Tehát a hierarchia az úgy nézett ki, hogy volt az FBI Crew, és az alatt volt a többi csapat. Tehát ők voltak a legismertebbek, ők kezdték viszonylag korán, tehát más lehetőségeik is voltak. Szerintem egyébként a Vax az jól is csinálta, a Vax és a Jean, tehát ők ketten csinálták ezt, ők jól is csinálták ezt a dolgot, rengeteg elit külföldi partnerük volt, rengeteg elit lépett be később a csapatba, akkor már BBS-ekkel tudták teríteni a dolgokat, tehát ők voltak azok. És volt a többi elit csapat, mit tudom én, például mi a Triumvirát, akkor például a Faces, nem akarok senkit megbántani, csak akik hirtelen eszembe, a Rec, ők is elit csapatok voltak, kisebb volumenben csinálták ezeket a dolgokat. Például a Faces az kifejezetten demókészítő csapat lett később, tehát ők a törésekhez képest például sok demót csináltak. Ez olyan érdekes volt ez a történet, például az ismerkedés. Tehát mi például úgy ismerkedtünk, hogy sokszor elmentünk személyesen valakinek a lakására, volt olyan, hogy Dr. Hector a Facesből hirdette azt, hogy ő programokat cserélne. Mi Csepelen laktunk, ő Pesterzsébeten lakott, fogtunk, és 5-en vagy 6-an fogtunk egy üveg üdítőt, vagy pesgőt, vagy teljesen, de szépen beállítottunk hozzá, hogy hello, jöttünk. És így ismerkedtünk meg, mi egy csomó emberrel így ismerkedtünk meg. Például Dr. Hector sokáig nekem könyvelőm volt, mert ott ez egy hosszabb ívű barátság volt. Meg is maradt a mai napig. Mindennek az alapja a lemezújság volt. Tehát a lemezújságban, bátrabbak azok rendes papírújságban, hirdették azt, hogy programokat csereberélnek, nyilván a lemezújságban ott már meg volt hirdetve, hogy ilyen csapatnak ilyen tagja, ezen a címen keres kontaktokat, akkor szépen az ember ugyanúgy, mint a külföldieknek írt egy levelet, akkor már nem papíron írtuk, hanem voltak levélszerkesztő programok, ami egy zenével szépen számítógépen megnézhető produktumot produkáltak, megcsináltuk, elküldtük, akkor már voltak saját töréseink, saját demópartunk, stb. Elküldtük neki, esetleg még olyan egyéb stuffokat, amit érdemesnek tartottunk, nem saját produktum volt, megírtuk a levelet, és akkor elment hozzá. Akkor utána visszaírt, ő is küldött, ő is leírta, és akkor voltak olyan levelek, ahol viszont már magándolgokat is beszélgettünk, tehát nem kifejezetten a színdolgokkal, és ebből lettek haverságok, lettek barátságok. Volt olyan srác, aki följött Budapestre akkor, mert látogatóba, akkor például a csapattársamnál aludt 3 napig, együtt elmentünk bulizni, fölvittük a várba, tehát ezek abszolút működtek. Sőt, nekem volt egy kontaktom, Megabyte-nak hívták, és a Crest nevezetű csapatban volt benne, ő egy eléggé elit demo csapat volt a Crest, sőt a mai napig egy elit demo csapat, mert még működnek, és ez a srác egy bécsi gyerek volt, és vele elég jóba voltunk, és ő is volt nálam, és én is voltam nála Bécsben. Tehát ilyen barátságok volt. Akkor voltak ilyen egyszerű dolgok a külföldiekkel, hogy küldtünk magyar csokit, küldjék külföldi csokit, tehát ilyen teljesen alap dolgok voltak, de nekünk akkor az sokat jelentett, mert még a nyugat nem igazán köszöntött ide be.
Hát akkoriban ezt én úgy gondolom, hogy ezt a dolgot nem tartották kocka dolognak, mert nem is nagyon ismerték a kívülállók. Ez egy zárt közösség volt, itt a kívülállók úgy tudták megismerni ezt a közösséget, ha ők is ehhez szerettek volna tartozni. Az átlag kívülállókor már elterjedt a Commodore 64 Magyarországon, már voltak Amigák is, ugye legtöbbször játszogatott vele, megnézte az intrót az elején, és ő tovább ennél nem jutott. Tehát eljátszott a játékkal x ideig, pont. Tehát ők nem láttak bele abba, hogy mi működik. Ha valaki belekerült ebbe, tehát úgy, hogy már lejött mondjuk a Csokonai Mikroklubba, és elkezdett programokat cserélni, akkor már jobban járt. Én úgy gondolom, hogy igen színes életünk volt, tehát én abszolút vélekedem, és én ennek nagyon sokat köszönhetek is, mert pont abban az időben a számítógéppel foglalkoztunk, nem mentünk el esetleg rossz irányba, akkor már ez a drogok kezdtek bejönni, az egyszerűbb drogok, nem mentünk el abba az irányba, nem lettünk kiszákosak, jobban otthonülők voltunk, a szülők ennek örültek, mert kevesebb baj volt velünk, és ennek rengeteg hozadéka volt. Ugye az ember megtanult egy nyelvet azért, hogy a külföldiekkel tudjon beszélgetni, később telefonon is tudjon beszélgetni velük, és én például a csapatban, amikor mi a Fellowst megalapítottuk a legelején, a Zoli barátommal voltunk mi a csapatvezetők, és ugyanazokat az emberi dolgokat kellett megtapasztalni, amivel később hasznom volt. Tehát amikor én középvezető lettem a saját munkámban, akkor nekem már ezek a dolgok, hogy emberekkel kellett bánni, bizony voltak kemény pillanatok, volt olyan, akit el kellett küldeni, ezek már nekem valahogy ismerősek voltak. Én az első munkahelyemet is a C64-nek köszönhettem. Tehát azt is annak köszönhettem, hogy a katonaságnál viszonylag jó helyen volt, ott is Commodore 64-en dolgoztam, tehát nekem szövegszerkesztés, stb. Ilyen feladatokat kellett csinálni. Nekem nagyon sokat hozott ez. Én nagyon szívesen emlékszem vissza ezekre az időkre. Ugye 1989-ben, mikor meg volt a páneurópai piknik, akkor találkoztunk először ezzel a nyugat-kelet különbséggel. Nekünk teljesen természetes volt Magyarországon, sorba kell állni a banánért, hogy nem lehet a legót minden sarokban kapni, hanem azért is esetleg sorba kell állni, és sajnos ugye a programokat sem lehetett Magyarországon megvásárolni. Nyilván így olcsóbb is volt, hogy a másodprogramokat az ember megszerezte külföldről. Igen, tehát kiláttunk a külföldre, de nem volt nekünk ettől akkora rálátásunk, hogy mi sokkal bölcsebbek lettünk volna, mint az átlag magyar ember. Az osztályban, például az iskolában, a középiskolában, nekem a középiskolás évekre volt tehető már ez a C64-nek ez a fénykorszaka, amikor már csapatoztunk, amikor viszonylag ismertek voltunk. A C64-re volt tehető, és középiskolás évek, és abszolút nem. Tehát most az, hogy én megkínáltam az osztálytársaimat egy nyugati rágóval, nem volt ez akkor a fegyvertény már, akkor már lehetett behozni Commodore 60, és akkor már elkezdtek nyugatra járni, ismertük a Milka csokit, tehát nem voltak ez nem volt egy akkora flash. Például volt egy osztálytársam általános iskolába, akinek az édesanyja például dollárboltban dolgozott az Interturistnál, na hát ő igen, tehát ott lehetett csodákat látni, amit mi viszont nem tudtunk elérni. Én ott láttam először Mars csokis matricát az ajtóra ragasztva, és de jól néz ki, hogy el volt vágva a csoki, hogy ez biztos nagyon finom. Hát ma már ezt ugye az ember elmegy és szépen meg tudja vásárolni a boltban. A lemezújságok ezek önálló produktumok voltak, hát nyilván számítástechnikai, tehát magáról a színnel foglalkozott, minden csapat a saját habitusához mérten próbált ilyen lemezújságot csinálni, voltak, akik komolyat próbáltak, minél jobban ráfókuszálni a színre, minél újabb híreket beletenni, esetleg angol nyelven, tehát ugye külföldön is terjesztették ezeket, és voltak az átlag magyar színújságok, amikbe már a készítők belevitték a saját stílusukat. Ilyen volt például a Magyar Méhész, amit a Faces csinált. Én nagyon jól szórakoztam, mindig vártam nagyon az ő újságokat, mert nagyon humorosak voltak. De azon kívül, hogy a színnel foglalkoztak, humorosak voltak. Hát általában úgy épült fel egy újság, ez olyan volt, mint egy demo. Tehát ennek is volt intrója, volt egy keretkódja, ami ott zene szólt alatta, logót jelenített meg, lehetett joystickkal vagy billentyűzettel váltani a különböző cikkek között, és különböző cikkcsoportok voltak pletykák, voltak csapatokon belüli változások, hogy megtudtuk, hogy a másik csapatból kilépett valaki, átlépett egy harmadik csapatba. Volt mindegyiknek egy hirdetési oldala, tehát ahova bárki beírhatott, hogy sziasztok, szeretnék programot cserélni, ezek színerek voltak, és akkor szépen ott megjelent. Azt a részt is ki lehetett választani. Voltak színes hírek, játékleírások, ezek nem voltak jellemzők, és ezek ugye amatőr produktumok voltak. Később már lettek olyan produktumok az Amigás színen például, vagy például a C64 színen a Game Shift lemezújság, ami egy hivatalos kiadás volt, vagy például Amigán a Guru.
Ugye a Gurút azt mindenki, vagy úgy általában papírújságnak ismerik. Nem, az egy lemezújság volt gyakorlatilag, amit lemezárban meg lehetett vásárolni a Csokonaiban, vagy ha vittél lemezt, akkor ingyen lemásolták. Tehát az is egy non-profit újság volt. Gyakorlatilag ott már abban már szerepeltek játékleírások, ott már volt rendes szerkesztőség, de az átlag lemezújság, a színer lemezújságok erről szóltak. Én pont a Stella nevezetű csapatban voltam, és ott volt a Fölény nevezetű lemezújság, ez egy viszonylag ismert lemezújság volt Magyarországon, és hát deadline-ok mindig voltak. Tehát le kellett adni. Ugye nyilván próbálta mindenki ütemezni, hogy ez egy 2 havonta megjelenő lemezújság, 3 havonta, 4, de hát ugye anyagokat kellett gyűjteni, és Magyarországon nem volt akkora szín élet, mint például egy Hollandiában, ahol N+1 darab csapat volt, itt azért Magyarországon is voltak, meg színes volt, de nem voltunk annyian. És ezért általában a csapatnak a lídere, aki a főszerkesztője volt ezeknek a lemezújságoknak, vagy ennek a lemezújságnak, mindig őt verte a víz ez miatt, hogy le kéne zárni, stb. Nyilván voltak határidők, amiket többé-kevésbé sikerült tartani, de hát nem igazán. Itt nálunk nem voltak beküldhető anyagok, tehát mindenki küldhetett be szavazatokat, nálunk volt szavazat, törésekre lehetett szavazni, grafikusra lehetett szavazni, stb. Volt szép papír szavazólap, ami meg volt rajzolva, ezeket kiküldögettük a kontaktoknak, mindenki azon tudott szavazgatni, és akkor ebből csináltunk összesítést, és hurrá, kijött ebben a hónapban, hogy Gibbs Jakab volt a legjobb cracker, mert ő csinálta 5 játékra a lehető legtöbb trénert, tehát ilyenekkel foglalkoztunk. Híreken belül csak színer hírek voltak, csak tehát csapatokkal foglalkoztunk. Voltak olyan lemezújságok egyébként, ahol meg humorrovat is volt. Azt hiszem nálunk is volt az a Tréfa Répa nevezetű humorrovat, ahol próbáltunk olyan vicceket leírogatni, amik nekünk is tetszettek abban az időben. Ez rólunk szólt. Tehát volt egy főszerkesztő, idézőjelben általában a csapatvezető, aki az arculatot meghatározta, de azok, akik írtak ebbe az újságba, a csapattagok, vagy a csapattagok egy része belevihették nyugodtan a saját stílusukat, és ettől lett ez heterogén ez az egész újság, tehát nem egy... Szerintem egyébként nagyon jó volt. Én élveztem olvasni másoknak az idézőjel a produktumát. Gyakorlatilag úgy működött, hogy színer körökben ugyanúgy, mint a törések, tehát lemezen répen fölpakoltuk, elküldözgettük embereknek, volt reakció, volt, aki azt mondta, hogy tetszett neki, volt, aki több lemezújságban volt olyan például, hogy lemezújságokra lehetett szavazni, hogy melyek a legjobbak, hogy mi tetszik. Ezt próbáltuk mi leszűrni belőle, hogy javítani ezen az újságon. A különböző kritikákat, a különböző észrevételeket próbáltuk azért ezeket beledolgozni, de voltunk annyira önfejűek, makacsok, hogy azért ez bizonyos rátartással kezeltük ezeket a véleményeket, nyilván nem lehet mindenkinek megfelelni. Az, amikor egy lemezújság már átfordul például az amigás időkbe, átfordul gyakorlatilag ilyen publikus, tehát teljesen publikus lemezújsággá, amit nagy széles körökbe akarnak, akár a gémerek között, tehát nem gémereknek hívták őket, de mindegy számítógép használók között terjeszteni, az már úgy működött, mint a Guru. Tehát ő is a Csokonai Művelődési Házból indult el a Guru, és utána ezeket lehetett másolgatni, ez egy PD újság volt, szabadon terjeszthető volt, és mindenki ott már nem levélben küldték el, hanem egy ismert lett, amigás körökben már keresték ezt az újságot, és akkor emberek másolgatták szájhagyomány útján, egy jóval nagyobb körben, mint ezeket a színer lemezújságokat. Nyilván, akik angolul írták ezeket a színer lemezújságokat, küldözgették külföldre, onnan már akkor egy idő után mondjuk külföldi színnel is foglalkoztak, és így terjedtek el ezek az újságok. Tehát például a Guru az nem is akart egy színer lemezújság lenni, ő az Amiga felhasználóknak akarta az újsága lenni, és az is lett. Később ugye papírújságként is megjelent, meg lehetett újságvárosnál vásárolni. Ez úgy működött, hogy megszületett maga az adott. De most nevezhetjük nem lemezújságnak, lehetett ez egy törés, lehetett ez egy bármilyen produktum. Ez egyrészt ugye a levelezést útján terjedt, másrészt pedig ugye a Csokonainak a bőrzéjére sokan följártak vidékiek is. Akkor már volt Magyarországon mikroklub hálózat, sőt, még korábban volt már TV Basic idejében, a mikroklub hálózat, ami később utána ilyen számítógép használókat tömörített, később utána azért már a szoftver cserebere, mikor már volt mindent, átvette a szerepét, és gyakorlatilag például, mit tudom én, bármelyik megyéből följött az emberke szombaton a Csokonai bőrzéjére,
vagy kiment a Petőfi csarnokba, ugye ott ugye már másról szólt a történet, de mondjuk maradjunk a Csokonainál, eljött a bőrzére, lemásolta az új holmikat, szépen elvitte haza a saját városába, ott a mikroklubban lemásolták a többiek, akkor annak vagy levelező partnere volt, vagy a szomszéd Pistikének átadta, szomszéd Pistike is elolvasta, és gyakorlatilag, vagy megnézte azt a játékot, játszott vele, és így szépen kézről kézre terjedt ez el. Nyilvánvalóan például az FBI Crew nagyon sok játékot hozott be, és az például a Csokonai Mikroklubon keresztül is terjedt, de ők ugye sokan voltak, sokfelé leveleztek, rengeteg kontaktjuk volt, tehát nekik saját csatornáikon is nagyon terjedt ez a dolog. És akkor nyilvánvalóan volt olyan, aki egy kicsit a színnel foglalkozott, megszerezte ezt az új dolgot, odaadta a barátjának, aki nem volt színer, csak kellettek az új programok mindig, mert akkoriban az azért az jó pofa dolog volt, ha mindig volt a géphez, érdekesen tartotta a gépet, hogy mindig újabb programok voltak, és így terjedtek el, tehát kézről kézre. Akkor ugye voltak olyan dolgok, hogy hát már a pénz is bekerült ebbe a projektbe. Tehát voltak olyanok, akik pénzért árusították a programokat, kihasználva azt, hogy ez a szoftver törvényben, vagy a szerzői jogi törvényben még nem szerepelt a szoftver fogalma. És gyakorlatilag meghirdette újságba, itt-ott, hogy nálam bizony 150 forint egy lemez, és akkor a legújabb cuccokat tudjuk adni. Elment hozzá, kifizette, utána odaadta a barátjának, stb. És így is terjedtek a programok. Nyilván ezek is úgy működtek, hogy színerek hozták be, csak volt olyan ember, aki ebből hasznot akart húzni, hasznot is húzott belőle, de ez is segítette azt, hogy a programok elterjedjenek. Úgy gondolom, hogy a magyar számítástechnika otthoni terjedéséhez nagyon hozzájárultak ezek a csapatok. Nyilvánvalóan ezeket a mikroszámítógépeket akkor játékra vásárolták. Tehát az volt a fő feladata. Az, hogyha a gyerek mellette elkezdett programozni, vagy valamiért mélyebben megérintette ez az egész, az külön jó volt, de itt főleg a Commodore 64 ugye játékgépként volt elkönyvelve, Magyarországon kicsit más volt a helyzete, mert ipari létesítményekben használták, csepelművekben használták, én is dolgoztam rajta, tehát Commodore 64 hozta az első munkahelyemet egy autószervizben, egy nagy állami autószervizben, C64-et használtunk, és hogyha nem lettek volna játékprogramok, nem lettek volna mindig friss játékprogramok, megunták volna a gyerekek, félretették volna, kerestek volna valami mást. És bizony ez maga a szín hozzájárult, hogy hogy nagy tömegben tudott ingyenesen elérhető játékokat szétosztani, hogy lehetővé tenni azok megszerzését. Voltak olyan barátaim, akik kimentek ide szoftvert vásárolni, mert nekünk is volt olyan játék, amit speciál nem tudtunk megszerezni. Mert valamilyen nem tudtunk, vagy ami közkézen forgott, az rossz volt, tehát a közepén esetleg elakadt benne, és elment megvásárolni egy másfajta törést. Én úgy tudom, hogy én egyszer voltam az egyik barátommal, egyszer egy szoftverkereskedőnél voltam, egy nagy magyar szoftverkereskedőnél, ott láttam csodákat, másodszor pedig ugye a Pecsába mentünk le. Ott gyakorlatilag úgy működött, hogy listáról lehetett a programokat kiválasztani, vagy pedig voltak lemezek, ezek előre voltak gyártva, és mint a magnó kazettek ilyen tárolóban voltak előtte, és akkor megmondta, hogy mit tudom, a 44-es lemezen ez a 6 játék van, és ez 250 forint. És akkor szépen kifizette, fogta, rajta volt esetleg az a játék, amit ő szeretett volna, plusz még mellette 1, 2, 3, 4 darab, és ezzel a hónal levágta, és elszaladt. És igazándiból lehetett olyan, hogy ő a saját megyéjébe elvitte ezt a játékot, akkor ezt mikroklubba elterjesztette. Tehát itt óhatatlanul nem arról szólt, hogy azért, ha ő pénzt adott érte, majd ő is pénzt fog kérni érte. Tehát nem erről szólt. Volt, aki nem tudta azt az adott játékot beszerezni. Volt, aki olyan kis helyen lakott, hogy nem tudott eljutni a Csokonaiba, vagy ilyen megyei Cserebere muliba, és inkább azt mondta, hogy ő beáldozza azt a pénzt, és akkor postán megrendelte, mert ezek ilyen postai csomagküldéssel is érkezhettek ezek a különböző szoftverek. Így gyakorlatilag nem volt olyan szeglete az országnak, ahol ne lehetett volna megszerezni ezeket a dolgokat. Több-kevesebb véráldozattal. Gyakorlatilag ugye voltak olyan kis falvak, vagy olyan zugai az országnak, ahol nem voltak mikroklubok. Most el tudok képzelni egy olyan falut, ahol 3 darab számítógép volt, vagy 2, vagy esetleg 1 volt olyan, akinek volt, és neki is ugye új programokra volt szüksége, viszont a legközelebbi Cserebere klub az esetleg megyeszékhelyen volt, vagy pedig Budapesten volt, és azért neki nem érte meg elutazni, azért időpénz, stb. Nem vetett fel akkor általában az átlagembert nem vetette fel a pénzt, és ez miatt inkább inkább kifizette azt
azt a méltányos összeget, és postán megrendelte ezeket a dolgokat. A pestieknek egyszerű volt az élete, mert szépen fogta magát, elment a Csokonaiba, befizette a belépőt, és akkor ott gyakorlatilag bármit lehetett, tehát és az összes újdonságot meg lehetett szerezni. Lehet, hogy voltak, akik nem is tudtak a Csokonai Művelődési Házról, tehát főleg később amikor már tényleg elpécésedett ez a korszak. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez is egy ilyen beszerzési forrás, ott mindenki maga eldönthette azt, hogy ő mennyi pénzt akar ő esetleg leállni, kéregetni a Csokonaiba, mert azért ott is voltak olyanok, hogy ott sem volt minden szép és minden jó, volt, hogy valaki oda ment, hogy ezt a programot szeretné, és igen keményen elhajtották. Tehát ott nagyban számított, hogy kinek mekkora arca volt, kinek milyen kedve volt, tehát ott is azért sajnos voltak olyanok, hogy igazságtalanok voltak azzal, aki egy programot el akart kérni. És lehet, hogy mi is voltunk ilyenek. Mindenkitől elnézést kérek esetleg, hogyha valakit megbántottunk abban az időben. Mi megalapítottuk a saját csapatunkat Zoli barátommal, ő volt a Jason of Fellows, vele alapítottuk a csapatot, vele már általános iskolában számítógépes kor előtt ismertük egymást, Matchbox fogoztunk a homokozóba, és akkor kiderült, hogy van neki is számítógépe, egy jó idő múlva nekem is volt számítógépem, csereberéltünk először, ő adott nekem kölcsönprogramokat, stb. És kitaláltuk a Csokonaiba járva, hogy kéne csinálni egy csapatot. Tehát hogy kell ezt csinálni? És akkor próbáltunk ott ötletelgetni rajta, egy ilyen nagyon, nagyon kedves amatőrizmus volt ez az egész, próbáltunk megtanulni, a basic nyelven már nem lehetett nagyon operálni, akkor az ember a gépi kódot próbálta megtanulni, akkor jöttek olyan emberkék, szintén Cseperről, ismeretségi körből, aki szintén hasonló volt, szóltak, hogy te figyelj, ez a fiú, őt is érdekli ez a téma, beszéljetek már vele. És kiderült, hogy a srác már jobban beleásta magát esetleg az assemblybe, többet tudott segíteni, próbáltuk ezeket átadni egymásnak, és így alakult az egész. De hát mi voltunk ketten ennek a csapatnak a főnökei, mert hogy mi alapítottuk, tehát akkor utána már elkezdődtek a törések, szintén ebben a csapatban, akkor már meg tudtunk kódolni egy intrót, akkor már rájöttünk, hogy meg tudunk rajzolni egy logót, nem is néz ki csúnyán, és akkor utána például szóltak, hogy van egy vidéki srác, gyerekek, nagyon jól rajzol. És akkor felvettük vele a kapcsolatot, figyelj, te akarsz a csapatba belépni, nézzél hozzá, rajzolt egy Fellows logót, nagyon jól nézett ki, és bevettük a srácot, ő az a srác Rek, aki nagyon híres grafikus lett utána az Amigás színen. Ő rövid ideig volt a csapatunkban, de valóban a mi csapatunkban debütált a Fellowsban annak idején. Akkor utána kicsit benépszerűsödtünk, próbáltunk lemezújságot csinálni, de akkor már megtörtént az, hogy egyes embereket, köztük engem is, megkerestek más csapatok, hogy te figyelj, te nagyon ügyes vagy, mert ezt jól csinálod meg mondjuk termékeny vagy törésben, vagy jó fej vagy nem tudom, tehát szimpatikus vagy nekünk, és nekünk szükségünk lenne egy ilyen emberre, és nem akarsz esetleg eljönni hozzánk. És hát nagyon nagy előrelépés volt, amikor a Fellowsban engem a Stellába meghívtak. És ez nagyon rossz dolog volt, mert a barátaimnak kellett megmondani, hogy amit gyakorlatilag együtt építettünk, azt én most itt hagyom, és csináljátok tovább. Hát ebből volt morcizás, tehát ugye ez az emberi oldala, itt nagyon komoly, de egyébként az élet mindig tudja, miért csinál, és ebből később haszna lett tehát az életben. Tehát később, amikor az életben egy ilyen helyzet előfordult, akkor az ember ezt már jobban tudta kezelni. Akkor elmentem a Stellába, mint cracker. A Stella egy jóval elitebb csapat volt, mint a Fellows, sokkal több kontakt volt, szervezettebb volt, stb. Ismertebb volt. Nekem Hegyveri Krisztián barátom azt mondta, hogy óriási előrelépés. Akkor Stellát csináltuk egy ideig, itt már lemezújságot csináltunk, mint mondtam, a Fölény nevezetű lemezújságot, és innen hívtak meg annak azután a Triumvirátba. Hát ez egy kicsit érdekesebb történet volt. A Triumvirát az egy elit csapat volt, tehát ez tényes való. Nagyon több tagja volt, és nagyon szét volt szóródva. Tehát nem egy budapesti körzetű volt, vagy pedig egy megyei, hanem mit tudom én, volt a fővezető nem Tiben volt, például Pubi, például ugye Cegléden lakott, voltak ilyen emberek, én pesti voltam, lehet, hogy kellett nekik egy pesti tag, vagy nem tudom, hogy volt, és egy paranoid nevezetű srác meghívott engem, hogy gyere a csapatunkba. Gyere a csapatunkba. Szépen elmentem az ő csapatukba, elbúcsúztam a Stellától. Nyilván itt nem volt már olyan mély
probléma ezzel, mert itt nem volt akkora barátság kialakulva, itt egy csapattag voltál, mert nem volt akkora probléma belőle, mint amikor a saját barátaidat hagyod, és akkor beléptem a triumvirátba, mint cracker, és a mai napig ebben a csapatban vagyok. Nyilván nem vagyok már aktív, mert én utána ott hagytam a C64-es színt, el is adtam a C64-emet nem, de a lemezeimet, a cartridge-et, a floppy meghajtott eladtam, és én vásároltam egy Amigát. Én áttértem akkor az Amigára. Hát a tudás az gyakorlatilag úgy lehetett tehát iskolában én tanultam számítástechnikát. Hát ez gyakorlatilag semmire nem volt elég, tehát ez a 86, 87, tehát próbáltak tanítani minket, tanultunk 2-es számrendszert, 16-os számrendszert, de igazándiból az iskolában nem lehetett ezeket a dolgokat összeszedni. Ezeket szájhagyomány útján, tehát egyik színe rátadta a másiknak a tudást, vagy pedig volt egy másik vonat, Databecker könyveket már meg lehetett Magyarországon igen borsos áron kapni, nyilván magyar nyelvű könyveket, és ezeknek meg lehetett szerezni például azt a tudást, tehát a C64 Assembly-t, vagy meg lehetett szerezni 1541-es lemezettség programozását, tehát ezekre voltak különböző dolgok, meg kellett érteni, és legfontosabb az volt, hogy átadni egymásnak ezt a tudást. Nekem is volt ilyen segítségem, hogyha például egy törésben elakadtam, valami nagyon nehéz volt, akkor elmentem hozzá, hogy te figyelj, ez most mi volt, mert akkor még nem volt telefon, szépen elmentünk, elmagyarázta, és akkor az ember ebből meg tudta csinálni a saját produktumát. Tehát ez akkoriban így működött. Nem volt semmiféle távoktatás, nem volt semmiféle, illetve hát ugye a TV Basic nyilván az első magyar távoktatás volt, de nem, tehát itt a színereken belül át lehetett adni, ha valaki akarta. Tehát nyilván volt, aki őrizte a tudást, és azt mondta, hogy nem, vagy pedig őrzött egy olyan editor programot, amivel mondjuk egy logót lehetett csinálni, egy FL-it vagy valamit, nem adta oda. Volt, akinek saját módosított zeneszerkesztő programja volt, tehát nem mindenki adta át a tudást olyan szinten, de megvoltak azok az emberek, akik normálisak voltak, jó szívűek voltak, és ezt segítőkészségből megoldották. Nyilván utána te is ezt a vonalat próbáltad követni. A feltörésnek, tehát amikor valaki feltört egy szoftvert, vagy terjesztette a feltört szoftvert, nyilván tudta, hogy ez nem teljesen legális. Akkoriban Magyarországon nem lehetett legálisan, csak a magyar programokat, magyar szoftvereket, tehát a magyar készítésű szoftvereket lehetett kapni. Talán az Impossible Mission 2 volt az első olyan, ami egy Novotrade programozás volt, de Epix kiadás volt, és azt lehetett itthon boltban kapni ezt a szoftvert, tehát tudtuk. Egyébként érdekes volt, hogy magyar programokat senki nem tört fel. Tehát nem volt erről megállapodás, ez egy ilyen, mindenki úgy gondolta, hogy nem az, hogy érdekesek nem voltak, hanem hogy magyarhoz nem nyúlunk. De nem volt ez megbeszélve, ez benne volt a levegőben, hogy magyar szoftvereket azok tabuk nyilvánvalóan, tudtuk, hogy ezzel dolgoztak magyar programozók, stb. Ehhez nem nyúltunk. Meg különben is volt elég külföldi, amikkel jobban lehetett operálni. Én például egyébként a magyar szoftvereket gyűjtöm a mai napig, tehát a magyar C64-es szoftvereket, akármilyen kezdetleges volt, én ezeket a mai napig gyűjtöm, mert így vonzódom hozzájuk. Ez egy ilyen betyárbecsület alapján működött, és nem. De tudtuk, hogy illegális. Igazándiból én úgy gondolom, hogy ki is elégítette az illegalitás utáni vágyat, tehát nem akartunk minél illegálisabbak lenni, eddig a szintére elmondtuk, érdekes volt, izgalmas volt, de itt a legtöbbünk meg is állt. Tehát a motiváció az, hogy minél jobban meg tudjuk magunkat valósítani, minél jobban ismertek tudjuk lenni, fiatalok voltunk, gyerekek voltunk, ezek voltak az első ilyen a tanuláson kívüli önmegvalósítások, amikor önállóan próbáltál valamit csinálni, és nem a szülő leküldött a közértbe, hanem itt el tudtad dönteni, hogy akarod csinálni, nem akarod, mi az az irány, amin keresztül tovább lehet menni, élvezhetted a fejlődésnek a különböző gyümölcseit, az ismertséget esetleg, tehát ez most nem is azt mondom, hogy hírnév, mert hírnév, például a Csokonaiban már ismertek, tudták, milyen jó fej, vagy volt egy csomó barátod, haverod, vagy voltak olyan emberek, akik csak mondjuk az új anyagokért akartak esetleg rajtad lógni. Ez az emberismeret is kifejlődött egy idő után. Tehát szerintem ez egy nagyon érdekes és egy nagyon, nagyon jó időszak volt. És szerintem, hogyha valaki ezeket normálisan csinálta, akkor a saját életében is hozadéka lehetett ez. Tehát, hogy jó dolgokat eltanulhatott. Kinek egy nyelvet, kinek azt, hogy jó vezető lett esetleg, tehát egy komoly csapatot vezetett, és utána ezt az életben is tudta kamatoztatni, úgyhogy szerintem ez egy nagyon-nagyon jó dolog volt.
Gyakorlatilag a hírnevet az jelentette, hogy minél jobban terjedt el a csapat, minél több minőségi produktumot tudott adni, nem kellett itt okvetlenül a mennyiségre rájönni, mondjuk egy demónál. Tehát a demo nem volt olyan, mint egy lemezújság, hogy mint 2 havonta várták ezeket, ha viszont valaki arra adta a fejét, hogy demót csináljon, minőségi produktumot kellett nyújtani, azzal nagyon nagyot lehetett előrelépni. A crackeknél ott a mennyiség is fontos volt, hogy mit tudom én, egy hónapban az embernek azért 5-6 játékot fejenként meg kellett törni, hogy legyen azokra a lemezekre mit fölmásolni, amit utána ugye terítettünk, és ezzel így a név ismertté vált. Nyilván egy FBI Crew-nál nem volt ilyen probléma, mert ők nagyon sokan voltak, nagyon sokféle produktumot tudtak, nagyon sok importjuk volt, tehát nekik azért ezzel egyszerűbb dolguk volt, mint azoknak, aki így a kisebb csapatoknak. Gyakorlatilag a toplistákon a színen belüli elismertséget mérték, újság és újság között is volt különbség, tehát lemezújság és lemezújság közt is volt. Voltak nagyon nívósak, az ő toplistájuk nyilván többet számított, voltak középkategóriások, ott egy kicsit kevesebbet számított. Sokszor volt olyan egyébként, hogy haverságból szavaztak például. Én például tudok olyan zenészt, aki megnyerte az egyik újságba a toplistás szavazást, és sose hallottunk tőle zenét. Úgy gondolom, hogy a hétköznapi élettel összekeveredett párhuzamos élet volt, és mi azt vérkomolyan éltük meg. Nem tudom, hogy ki ezt, hogy szerintem mindenki habitusa szerint élte meg. A színen voltak barátságok, a színen voltak ellenségeskedések, voltak nagyon komoly összeveszések, ennek produktumai is voltak, tehát voltak antidemók például, tehát a antidemó partok, ahol leírták azt, hogy Gibbs Jakab az mennyire szemétláda, mennyire ezt csinálta, azt csinálta, és ilyen, és olyan, és amolyan. Voltak olyanok, hogy komplett csapatok utálták egymást, tehát nem két ember, és akkor írtak anti-ilyen demót, írtak anti-olyan demót, amit ugyanúgy terjesztették, de ezek általában ilyen kezdetleges demópartok voltak, tehát azért ezek nem voltak annyira kidolgozva, itt nem az esztétika volt a lényeg, hanem az, hogy mindenki tudja meg, hogy ez az illető az ilyen, olyan. Igen, és nekünk is voltak ilyen komoly összeveszések, persze. Tehát idézőjelben komoly összeveszések, mert az embernek más volt az értékrendje. Én úgy gondolom, hogy akkor ez a szín, ez nekünk egy nagyon komoly dolog volt. Tehát ez ugyanolyan fontos volt az életünkben, mint az iskola, vagy esetleg a munka, stb. Mert hogy ebben éltünk. Hát első körben ugye a demók, azok mindenképpen az intrókból indultak el, ezekből a crackrókból, amik a játékok elé voltak téve, akkor ott először csak egy sima scroll text volt, akkor utána jött logó, jött hozzá zene, stb. És akkor jöttek a greetingsek. Tehát gyakorlatilag egy crackróba leírták azt, hogy bemutatjuk nektek büszkén ezt a játékot, mi vagyunk a nagyon nagy királyok, és szeretettel üdvözöljük a következő csapatokat. Általában csapatokat greetingeltek, és nem különböző személyeket, és ott le voltak írva a különböző csapatok, akikkel ők jóba voltak, vagy csak jól mutatott esetleg egy scroll textben, hogy ő esetleg egy elit csapatot ismer, volt olyan is, hogy nem ismertetett be, fogta, leírt az összes elit csapat nevét, ami volt, és futott a scroll textben. A demópartok azért ez egy kicsit már más történet voltak. Tehát a demópartokban is volt greetings, ott általában a demo csapatokat greetingelték. Tehát azokat, akiknek a tudását elismerték, és általában a demóknak a végén volt. Tehát a demo közben volt egyfajta fővonulat, amiket jó esetben persze, meg volt dizájnolva a demo, volt egy fővonulat, és a greetingsban az mindig a végén volt. Tehát ott csináltak egy scroll textet róla, vagy mint a Csillagok háborújában ment a szöveg, és leírták azokat. Ott már voltak olyanok, ahol kifejezetten kódert esetleg greetingeltek, és nem is biztos, hogy csapatot. És ez ment oda-vissza, és ez is ismertséget okozott, hogy esetleg egy crackróba olvassa a csapatnak a nevét az igen kedves játékos, és akkor így ismerté lehetett válni persze. Annyi volt a különbség a való élet, meg esetleg a színélet között, hogy nem voltak kifejezetten vezetői a színnek. Tehát ott különböző csapatok voltak egymás alatt, tehát volt egy mainstream, és alatta, és mindegyiknek voltak vezetői, voltak esetleg olyanok nem is, mert tényleg csak egy baráti társaság volt, nem kellett ezt működtetni, tehát a színt magát nem kellett működtetni, az egy ilyen öngerjesztő folyamat volt, abszolút emberek, tehát egyes emberek kapcsolatából működött, tiszteletből, utálatból, minden olyan érzés benne volt, ami egyébként a való életben is. Tehát nem kellett ezt működtetni. A különböző csatornák, az főleg a személyes kommunikáció volt, vagy a levelezés volt, esetleg
Más tényleg nem, tehát mindenképpen személyesen kellett találkozni, nem voltak meg az ilyen csatornák, mint például az internet, ahol pillanatok alatt le lehetett tölteni valamit. Rá volt az ember kényszerítve arra, hogy személyesen kommunikáljon azért, hogy megszerezzen esetleg egy programot, mert még mindig az egész a játékprogramok megszerzéséből indult ki. Tehát ez mozgatta főleg az egészet. Az, hogy utána egy kis százaléka demószínné vált, és ott egy szubkultúra lett valóban, a saját neve az ezek nagyon jó. A saját nyelvezete az úgy működött, hogy semmi. Beszélgettünk egymással, voltak angolból átvett szavak, amit az ember, mint a cool például, akkor voltak a fákkolások, akkor volt ugye a greetings, és voltak olyan szavak, amik ugye angol szavak voltak, de fonetikusan voltak írva, vagy például a stuvz, ugye a sztáfoknak, akkor a varez, ugye ezek mindebből a színből terjedtek el, nem akarták magyarul kimondani, hogy feltört program, stb., hanem szépen a varez. Tehát ebbe is sok minden bele tudott tartozni. Mikrovilág karácsony, komputer karácsony, bitlet karácsony, mindig a fő szponzor, akkor ugye már voltak fő támogatók, mondjuk kis központi bizottság, akkor ilyen komolyak voltak. Gyakorlatilag úgy működött, hogy a Csokonai Művelődési Ház, a Csoki Klubnak a szervezésében minden év végén volt egy hétvége, általában a Budapesti Műszaki Egyetem aulájában, vagy inkább úgy mondanám, hogy a Műszaki Egyetemen, ahol egy ilyen nagyon nagy kopipartit csináltak. Tehát oda bárki tudott asztalt bérelni, akár vidékről is föl tudott jönni 2 napra, befizette azt a bérleti díjat, vagy belépő díjat, amiért ő ide bejöhetett, hozhatta ki számítógépét, lepakolhatta, és beindulhatott egy óriási cserebere. Tehát ez egy, ott is a szoftvercseréről szólt a történet, iszonyat mennyiségű ember tudott ott eljönni, mindenki volt, aki hozott gépet, volt, aki a lemezeket sétált, volt, aki lemezegységet hozott, és ez mellett ugye voltak különböző programok. Tehát bemutatók, én például életemben ott láttam másodszor Amigát, tehát voltak ilyen bemutatók, volt tombola, lehetett hirdetéseket feladni, egy nagyon jó dolog volt. Egy ilyen nagyon kellemes, egy saját hangulatú, olyan volt, mint egy csoki klub, de sokkal nagyobb, tehát sokkal nagyobb volumenben volt ez. Mi mindig 2 napra mentünk. Nagyon nagy dicsőség volt ez, amikor már az ember rendezőnek el tudott egy ilyenre menni, mert erre is volt esély. Az utolsó műegyetemes bulin, a Csokonaiban már ugyan klubtag voltam, és akkor kerestek rendezőket, akkor jelentkeztem, és akkor elhaladtunk oda, és jött egy általános iskolai osztálytársam, és kérdezte, mondta, hogy neki most ilyen gépe van, meg olyan gépe, megmutattam neki nagy büszke, meg rendező vagyok. Úgyhogy ez egy nagy dicsőség volt akkor ott lenni és fiatal gyerekként egy ekkora valamit működtetni. De ez is a Csokonai Művelődési Házhoz köthető volt. Később már kisebb volumenben ment a dolog, nem a Műszaki Egyetemen volt, hanem Puskin utcai Művelődési Házban volt, de a Csokiban nem volt, én úgy emlékszem. Tehát az kicsi volt ehhez, hogy meg nagyon kiesett, tehát hogy külterületre. Gyakorlatilag ezt az egész szint fiatalok üzemeltették, mi akkor ilyen 10 évesek voltunk, 14 évesek, tehát gyakorlatilag a felső tagozattól üzemeltették ezt az egész szint. Az, hogy ez miért működött, meg hogy működött, szerintem ezt nem lehet megmagyarázni. Akkoriban volt egy ilyen valami a levegőben, ami a számítógép volt, ami egy darab nyugat volt, ami valami nagyon friss volt, valami nagyon, amivel szerettek volna az emberek foglalkozni. Én is többször gondolkodtam már, hogy ezt az egészet mi működtette akkor, és esetleg ma mi nem működteti ezt az egészet, és nem tudtam megmagyarázni. Akkoriban jött egy ilyen löket, az emberek ezt akarták csinálni, mert ez egy klassz dolog volt, mert ők ebben akarták megmutatni magukat, rengetegen akartak programozók lenni, akkor egyébként sokan lettek is, vagy elvégezték azt az iskolát, vagy pedig nem hivatalosan lettek programozók, kitanulták ezeket a dolgokat. Manapság is nagyon sokan vannak a programozó szakmában, hogyha elmegy valaki mondjuk egy állásinterjúra, jó eséllyel, én magam nem vagyok programozó, de aki elmegy, az jó eséllyel találkozhat volt színerrel, és bizony tudok olyan eseteket, hogy ez miatt kapta meg ő az állást, mert hát C64-en ismertük egymást, nem emlékszel ide, de igen, és akkor így, te mit? Jöttem ide, várj, én vagyok a főnök, és fölvették. Tehát ez abszolút így a mai napig kihatással van, de hogy akkor miért működött, ezt nem tudom megmagyarázni. Nem tudom megmagyarázni. Működött és kész, és nem is működött rosszul, nem kellett hozzá egy kifejezett vezető, mert ez egy jó dolog volt akkor. Jelentett valamit számítógépesnek lenni.
Én úgy gondolom, hogy a 20-30 éveseknek már megvolt a maguk szakmája. Akkoriban ugye a szocializmusban, mert akkor ez egy szocializmus volt, más volt az értékrend. A 20-30 évesek már esetleg mérnökök voltak, nekik már megvolt a saját állásuk, a saját életük. Őket ez már annyira nem fogta meg. Ők később találkozhattak számítógéppel, mert kellett már használni ezeket, és a fiatalok sokkal fogékonyabbak voltak erre a darabka nyugatra. Tehát erre a darabka nyugatra, és a 20-30 évesek esetleg már nem játszottak számítógépen, most ismételni tudom magam, hogy maguk a játékokból indult el minden. Tehát egy gyerek réteggel, aki játszott, és tovább lépett ettől, mert pont jött egy ilyen sugallat, pont jött egy ilyen áramlat, amire így föl lehetett ülni. Nyilván ez nyugat felől fújt ez az áramlat, és akkor erre föl lehetett ülni. Aki akart. Voltak olyan csapatok, akikkel jóba akartunk lenni, vagy jóba voltunk, voltak olyan csapatok, akikkel nem. Igazándiból nem annyira, és voltak olyan csapatok, akiket úgy tulajdonképpen nem is kerestünk. Nekem is volt például olyan csapattársam, aki nagyon beszeretett, hát ez egy érdekesebb történet volt. Ez egy érdekesebb történet. Oda jutottunk annak idején még a Fellózzal, hogy írtunk egy játékot. Ez egy Overload nevezetű játék volt, amit szerettünk volna eladni. Ez egy logikai játék volt, lett PC-s verziója is egyébként, mert volt egy srác köztünk, aki már PC-n is tudott programozni. Megcsináltuk C64-re, szépen meg volt rajzolva, és gondoltuk, hogy ezt eladjuk. Szépen a honunk alatt vágtuk, és elmentünk a Novotrade-hez. Megkérdeztük, hogy szeretnénk egy ilyen programot eladni. Akkoriban már voltak magyar programok. Tehát akkoriban már nem csak az volt, hogy a Novotrade Software Studio kis donáték csinálták ezeket a játékokat, hanem gyakorlatilag már szívtak föl a színből is játékokat. Már eljutottak bizonyos emberek olyan szintre, hogy nem csak demót tudtak írni, hanem komplett játékot tudtak írni. És ilyen volt például, mint a Kosir Attila a Plusz 4-es színen, ő nagyon híres volt ebben, tehát hogy ő komoly játékokat meg tudott csinálni dizájnnal, stb. És mi is próbáltuk ezt eladni, és valami nagyon nevetséges összeget akartak adni érte. Tehát egy minimális összeg lett volna, ilyen loyalty-t akartak adni nekünk ezért, és az lett a vége, hogy volt egy srác, aki azelőtt a csapatunkban volt, és mondta, hogy hú, jó beszél angolul, ő nagyon jól beszél angolul, és akkor segít nekünk eladni ezt a játékot külföldre. Hát a játékot meg nem adta el külföldre, hanem arra használta, hogy egy elitebb csapatba bekerülhessen, és first release-ként odaadta azt a játékot. És nem volt nagy öröm és boldogság, és ő így került be abba az elit csapatba. Én nem voltam soha FBI tag, én nem voltam soha Cromance tag, ők voltak a legelitebbek, gyaníthatóan, hogy kellett nekik lepattintani, mert sok lett volna a kérő, de hát ott volt egy vezetőréteg, aki megnézte azt, hogy az ember tulajdonképpen mennyire jó fej, milyen produktumai vannak, honnan jött, mit csinált a színen, és ők döntöttek azzal, hogy most jöhetsz, vagy nem jöhetsz. Idézőben lémerekkel nem álltak szóba. Tehát ez abszolút így működött. Nálunk is, amikor csapatba akart valaki jönni, akkor összeültünk az Olival, és megbeszéltük azt, hogy most ő jöhet, nem jöhet. És így alakult. De akkor már rengetegen voltak a színen, tehát már külföldiek, jobban nyitott volt ez a dolog, külföldiek is jobban tudtak csatlakozni, vagy magyarok tudtak külföldi csapathoz csatlakozni. Általában voltak olyan beosztások, beosztások, amikkel jobban el lehetett adni magát egy elit csapatnak. Például ilyen volt a Modem Trader. Tehát a Modem Traderből viszonylag kevés volt, és akinek volt modem, volt telefon, stb. Esetleg egy BBS tudott üzemeltetni, azt elég könnyen bevették elit csapatba is. Gyakorlatilag a BBS-ek, vagy a Bulletin Board System, C64-en még annyira, itt nálunk nem volt elterjedve semennyire. Gyakorlatilag nem lehetett modemet kapni Magyarországon a C64-hez, meg még a telefon, tehát a hálózati telefon, az is eléggé ritkaság számba ment azokban az időkben. Külföldön ez úgy működött, hogy egy modem egységet lehetett hozzá csatlakoztatni a C64-hez, rá volt kötve egy telefonvonalra, meg volt adva egy telefonszám, ennek volt valami szép neve ennek a BBS-nek, és akkor ezt hirdették ugyanúgy lemezújságba, intrókba, stb., hogy a legújabb stuffokért hívja ezt a számot. Ennek is volt egy programja, betárcsázott, és akkor ráment az illetőnek a floppy lemezére,
mert ugye még ez floppy lemezről működött, és onnan szépen le tudta tölteni ezeket a dolgokat. Nekem BBS-szel nem volt dolgom, lévén telefonunk sem volt akkor még. Az amigás idők voltak azok, amikor már dolgunk volt, akkor már az internet kezdett megjelent, akkor már lehetett modemet kapni, ez a 28800 baudos modemeket lehetett körülbelül kapni, és az egyik barátom, Laj András, ő csinált egy BBS-t. Akkor a Crimson Jihad nevezetű amigás csapatban is tag voltam, és ő vásárolt egy nagyon drága gépet, egy Amiga 3000-est, és ezen a gépen működött a Burning Line BBS, gyakorlatilag oda tettük föl mindig a legfrissebb cuccokat. András olyan szintre jutott, hogy egy külön telefonvonalat beköttetett a saját költségen, édesanyjával élt akkor még, beköttetett egy külön telefonvonalat, és ezt lehetett éjjel-nappal hívni egy külön számon, anélkül, hogy ők is tudtak a másik vonalon kifelé telefonálni. És így indult el. Úgy kell elképzelni, hogy gyakorlatilag az ember betárcsáz, a saját képernyőjén megjelenik a BBS-nek a főképernyője, ilyen ANSI grafikával voltak nagyon szépen megrajzolva ezek, tehát ilyen karakteres grafikával, de nagyon jól néztek ki, akkor ott be lehetett menni a megfelelő menüpontba, és le lehetett tölteni a megfelelő alkalmazásokat, játékokat, általában programokat, ugye ezek törések voltak, és a BBS-eknél volt egy ilyen, mint most a fájlcserélőknél, hogy a feltöltés, letöltés arányát nézte. És ugye ennek arányában kapott az ember egy rátiót, és úgy tudta letölteni, annyi programot tudott letölteni. Tehát nem lehetett úgymond leachelni, tehát hogy rácsatlakozni a vonalra, és akkor csak lefelé szedni a dolgokat, mert nyilván annak az embernek sem az volt az érdeke, aki a BBS-t üzemeltette, hanem az, hogy visszafelé is pörögjön, tehát pörögjenek a dolgok. És voltak külföldi BBS-ek is, nagyon remek dolgok voltak, és akkoriban Amigán például megismerkedtem olyan emberekkel, akik svédek voltak gyakorlatilag, de mondjuk magyar ősökkel rendelkeztek, magyar felmenőkkel, és például még magyarul is beszéltek. És például volt olyan emberke, Amigán, akivel nagyon jóba voltam, és ezért a BBS-én úgynevezett disabled rátiót adott, ami azt jelenti, hogy nem számolta a feltöltést. Tehát ott lehetett leachelni, volt free leach, és akkor szépen letöltögettük onnan az új dolgokat, itt tettük fel a Burning Line-ra, és ezzel lehetett terjeszteni a dolgokat. Ezek már olyanok voltak, hogy ugye itt nem kellett közvetlenül emberi kapcsolatba kerülni azzal, hogy az emberek programot cseréljenek, vagy programot szerezzenek be. Hát ez a mostani 2 kattintásos módszernek volt az őse. Egyébként ez is érdekes, hogy a régi C64 szín az elég sűrűn össze szokott gyűlni, hát többé-kevésbé. Tehát én például csináltam annak idején kocsmai ilyen pub meetingeket, ahova meghívogattuk a régi C64-eseket, új C64-eket, és akkor eljöttünk mindenki önköltségesen egy vacsorát, meg egy sört el tudott tölteni, aztán beszélgettünk a régi időkről. Ez is az árokpartival kezdődött, tehát hogy ugye én teljesen abba hagytam a C64-en, Amigán még rajta voltam, és utána én ilyen abszolút user lettem PC-n, semmilyen színdologgal nem foglalkoztam, és árokparti volt az első, ami engem visszakezdett rángatni ebbe az egészbe. Ugye Pubival ott beszéltünk nagyon sok év után, és pont árokparti fogott meg ezzel kapcsolatban, hogy mennyi olyan ember van, akik nem az én korombeliek, hanem sokkal fiatalabbak, és a mai napig a C64 megérinti őket, meg ez az agyament hardverek rovat, tehát hogy miket csinálnak a mai nap C64-hez. Meg a mai nap is születnek új demók, születnek új játékok, nagyon komoly, tehát engem ez nagyon megfogott. Ugye sokat kellett swappelni azért, hogy az ember csereberélni programokat, azért, hogy az ember mindig az újakat beszerezze. Hát ezt nem igazán lehetett megszponzorálni mondjuk egy diák ösztöndíjból, vagy esetleg a szülők zseppénzéből. Úgyhogy erre is megvoltak a közkézen forgó trükkök. Az egyik közkézen forgó trükk az volt, hogy mikor megírták a levelet, akkor szépen bekenték papírragasztóval a bélyegnek a felületét, és a posta arra ütötte a bélyegzőt. Utána még leírta a levélbe, hogy küldje vissza a kedves delikvens a következő csomagba a bélyegeket, arról leáztatta szépen a pelifixet, vagy ezt a papírragasztót, és szépen magával a bélyegzővel együtt ez leázott, és megszállítván a bélyeget, ezt meg lehetett újra lehetett hasznosítani. Nekem volt olyan bélyegem, ami Svédországot szerintem 20-szor megjárt, amíg teljesen szét nem málott az áztatásba. Ezek ilyen kőkemény 20 forintos bélyegek voltak, ezt úgy kell elképzelni. Volt egy olyan esetem, hogy meg volt a megfelelő posta Csepelen, ahova én jártam. Ott volt a postafiók is divat volt akkor a swapperek között, hogy ne tudják az otthoni címét, hanem postafiókra kellett küldeni. Na, nekem is volt postafiókom, és vittem szépen feladni a leveleket, és
be volt kenve a bélyeg, és igazándiból az izzados kezű postás fiú hozzáragadt a bélyeghez, és ebből egy kis probléma adódott, de a srác végül is túlhelyezkedett rajta. Azért volt egy ilyen, és elvitte ugye a posta ezt a csomagot is, és igazándiból az volt az érdekes, hogy x idővel később, egy pár hónappal később én találkoztam ezzel a fiúval. És úgy találkoztam, hogy az egyik csapattársamnak a barátja volt, ő egy postaforgalmiba járt, ő ott gyakorlaton volt, és jót röhögtünk azon, hogy a bélyeghez hozzáragadt, és elmondott egy-két trükköt még, hogy a postán hogy lehet olcsósítani. És akkor azokat a trükköket is alkalmaztuk. A telefontrükkök is voltak, különböző telefontrükkök is voltak akkoriban, mert akkor már kellett beszélni a külföldiekkel személyesen is, milyen jó volt. Ugye az drága lett volna, meg otthon még nem volt telefon, hogy a telefonfülkéből kellett ezeket rentábilisen megoldani. De volt, akinek olyan telefonkártyája volt, amit lehetett reszetelni, azt lehetett ilyeneket kapni, de azt utána a posta azt szűrte. Volt a piros telefon, a nyomógombos piros fülkés telefon, a magyar telefon, az például az ember fölvette a kagylót, és odaütött a kagylóra, behúzott a relé, és lehetett rögtön telefonálni, tehát ilyen trükkök is voltak. A legelterjedtebb trükk meg az volt, hogy fölhívtuk a központot, és mondtuk, hogy ezt a külföldi számot szeretnék erre a számra kapcsoltatni beszélgetésre. Szépen fölhívott, és gyakorlatilag szépen rákapcsolták, megmondtuk a fülkének a telefonszámát, erre ők nem tudtak szűrni, és szépen a fülkének a terhére megtörtént ez a beszélgetés. Úgyhogy ezek voltak az alaptrükkök. Na itt azért éreztük azt, hogy azért ezek a léc, hogy itt azért illegális dolgokat csinálunk. Volt egy másik történet, ezt hallomásból tudom. Ez a bizonyos Baros utcai történet, ezt mindenki meséli. Hát gyakorlatilag szerettek volna külföldre telefonálni, egy olcsóbb trükk, és a Baros utcában le volt szerelve egy telefonkészülék. És ott lógott a drót. Ők még szépen otthonról lehozták a telefont, és rákötöztek a drótra, és elkezdték sorba végighívni a kontaktokat, tök jól működött. És az volt, hogy az egyik srácot kínhagyták figyelni. Semmi baj nem lett volna, mert elég nagy forgalom volt, nem is volt gyanús, mondjuk, hogy 80 állnak a telefonfülkébe, tehát és akkor az volt, hogy meglátott egy rendőrautót, elkiáltotta magát, hogy jönnek, és elkezdett szaladni. A rendőrök meg észrevették, hogy mi ez a nagy szaladgálás, elkapták a srácot, meg az egész csapatot. És akkor tudok olyan embert, aki utána nem C64-ezhetett. A levélben már nem volt nagyon nagy trükk, tehát ott ezekkel lehetett. Volt olyan srác, aki fogta, az rajzolt egy bélyeget rá, és úgy adta föl, kézzel rajzolt, és elvitték, tehát nem is portózták meg, tehát voltak ilyen dolgok, de maga inkább tehát a telefonáláshoz tartoztunk. Akkor volt olyan ismerős, hogy bizonyos telefonközpontba dolgozott. És akkor bevittük az Amigát a telefonközpontba, szépen rákötöttük, és akkor indulhatott a MATÁV számláján ez az egész történet, és akkor végig hívogattuk a BBS-eket. Tehát ilyenek is voltak. Elég sok ember, aki C64-ezett, nem a számítástechnika felé fordult. Hát ott van például Clairvaux, akiből DJ lett, több ember, akinek köze nem volt a zenéhez, azon kívül, hogy hallgatta, az DJ lett, vagy producer lett, stb. Akkor érdekes ez, hogy nem mindenki ment a számítástechnika irányába, és még hogyha ment, akkor sem azzal foglalkozik, amivel a színen. Ez is egy érdekes sztori volt. Mert ez olyan volt, mint egy hullám, ami fölkapja az embereket, és akkor sodorja magával. Megy, ameddig megy. Mi azon sose filózunk. Persze azt hittük, hogy az életünk végéig izé lesz, meg hát mi programozók szerettünk volna lenni, hát nyilvánvalóan. Én már gyerekkoromtól, amikor már ugye a számítógép közelébe kerültem, akár egy úttörőházban, vagy pedig a saját számítógépem közel, hogy én majd programozó leszek. És akkor nem lettem programozó. Tehát ez volt olyan srác, aki nem akart programozó lenni, és az lett belőle. Akartunk persze abba az irányba elindulni, engem speciál a matek vágott ketté, nekem 4-es matekom volt, és a programozós 5-ös matekkel. Ma tudjuk azt, hogy ahhoz, hogy az ember programozó, nem nagyon van matekra szükség. Nyilván vannak olyan számítások, meg mondjuk, hogy egy felületet megjeleníteni, tehát erre lehet szükség, de akkoriban még nem. De valamilyen, mivel számítástechnikában szerepelt, hogy szám, ezért a matekot nagyon fontosnak vették. Szerintem ott jó pár ember, aki tehetséges programozó lehetett volna, elhasalt. Az originálok azok abszolút ugyanúgy jöttek be az országba, mint a feltört játékok. Tehát ugyanazok a csapatok működtettek original service-t előtört játékokkal, volt, aki pénzért adta ezeket a játékokat, nyilván akkor
mi csórok voltunk, tehát nem mi ezt kihagytuk, és voltak olyanok, akik bizony hajlandóak voltak küldeni egy-kettőt. Tehát itt nem úgy terjedtek az originálok, mint a feltört játékok tömegesen, hanem az bizony az ilyen cukorka volt, hogy hajlandó volt elküldeni egy-egy olyan játékot, hogy persze gyere te is törd meg. Itt Magyarországon nem ment annyira az originál swappelés, amennyire én emlékszem. Mindenki arra nyomult, hogy egy kis ország voltunk, nagyon ment a verseny, hogy ő adja ki elsőként, az övé legyen szebb, az övé legyen jobb, több tréner rajta, úgyhogy itt Magyarországon szerintem annyira nem ment az origi csere, ami volt, azt külföldről hozták be. Én nagyon sokat kaptam, például a Hegyvári Krisztián barátomtól, már említettem 40-szer, Painkiller of Chromance, és én tőle rengeteg origit kaptam. Tehát mi másképp kerültünk, mi is a csokiba kerültünk baráti viszonyba, egymással pont egy játék kapcsán, a Pac-Mania és a Let's Torn nevezetű játékok kapcsán, neki megvolt, nem működött, és mondta nekem, hogy ő megszerzi a működőképes verziót, és oda fogja nekem adni. És mondtam, jó, persze, gyere át szombaton, ekkor, meg akkor. Szegény átjött hozzánk, én meg elfeledkeztem akkor, hogy pont évzárunk van, és ott az összes Commodore világomat kiolvasta, ameddig én odaértem, és onnan indult a barátságunk. Cracktrót leszedni, a crackernek a cracktróját leszedni, az főben járó bűnnek számított. Olyan volt, hogy úgynevezett importer intrót tettek a cracktro elé, ez egyébként bevett szokás volt. Tehát akár Amigán, akár pedig C64-en. Nem úgy kell elképzelni, hogy volt 6 darab intro előtte, de olyat látom, hogy 3. A 2 az elterjedt volt, igen. De leszedni az főben járó bűn. Én ilyenekről hallottam, hogy leszedte és elétette a sajátját, de ha ez kiderült, akkor azt az ember 10-ekre szedték. Tehát akkor az lemezújságba lejött az, hogy ez rikrekkelte, ez XY ezt a játékot, ő eláshatta magát. A Lémer az gyakorlatilag ugye a bénát jelentette, ők voltak a démosz, a nép, akik ugye csak élvezői voltak ezeknek a játékoknak, ők nem tettek semmit hozzá ehhez, hívták őket leachereknek, lejmolóknak, hát általában lenézett emberek voltak, nagyon kevés olyat tudok egyébként, hogy elit színernek lettek volna Lémer ismerősei. Most el tudom képzelni, hogy otthon átjött a szomszéd Pistik, azt adott neki játékokat, csak nem nagyon hirdették ezeket. Általában akkor is lelémerezték az embereket, hogyha jelentkezett mondjuk a csapatba, és nem volt olyan produktuma, ami olyan lett volna, lémet nem veszünk fel, tehát némelekre nincs szükség. Igen, és hát rengeteg embert ezzel megbántottak. Tehát mindamellett, hogy voltak már Lémer demók, tehát azok is elindultak, akkor mi is voltak fake grupok. Ugye az elit csapatok, vagy a színen lévő elit csapatok, azok például, amikor valami nagyon gagyi játékot találtak, akkor nem akarták a saját nevük alatt kiadni, hanem csináltak fake grupot. Ugye ezeket általában humor jellemezte. Volt a Gulás, ők azt hiszem, hogy pont a Chromance-nek voltak a fake grupja, nekünk volt a Dallas, tehát amikor a Stellában voltunk, a Dallas volt, ott mindenkinek volt egy neve a Dallasból, sőt, még egy olyan verzió, és akkor így adtuk ki ezeket a Very Shit Game 1, meg valami hasonló dolgokat, tehát ilyen itt a humorról szólt, tehát maga az intróba is humoros szöveg próbált lenni a maga módján, sőt, volt egy olyan próbálkozás, hogy a Fölény újságnak megjelent egy külön száma Bölény címmel, ami eléggé húzta lefelé a szint, ekészte humoros történetekkel, és ugye úgy kezdődött, hogy ellopták hogy nagy ügyesen a Captain Tastól, ő volt a Stellának a vezetője, elloptam a Fölény editort, és most kiadom ezt a jó kis számát a Bölénykének, és hát kiderült, hogy Captain Tast csinálta természetesen az egész újságot, az egész Bölény, de nagyon jól szórakoztunk rajta. Ugye a Magyar Méhész, a Faces-nek az újsága, ők kifejezetten humoros történeteket eszközöltek. Én nagyon vártam mindig azt az újságot, nagyon jókat röhögtem rajta. És akkor is, amikor egyébként én szerepeltem benne kikarikírozva, én akkor is jókat nevettem rajta. Volt egy ilyen eset, hogy elmentünk Clairvaux-hoz, Warheaddel, meg Jasonnel, elmentünk Clairvaux-ékhoz, Clairvaux-val kifejezetten jóban voltam, és hát fölmentünk, és akkor ittuk a kólát nagy üvegből, szépen adtuk körbe. És akkor mondta a Warhead, hogy álljatok már meg, föle van a kólának. És ez a következő Magyar Méhészben benne volt ez a szöveg, ez a föle van, hogy a Clairvaux-éknál föle van a kólának. Úgyhogy ilyenek voltak, így van, tehát voltak ilyen dolgok. A lémereket általában lenézték.
Én úgy tudom, hogy a Faces-nél ez jellemző volt. Tehát ők voltak olyan csapat a színen, akik nagyon jó barátok voltak. Tehát akik kifejezetten megcsinálták azt, hogy fogták magukat, és együtt mentek bulizni, együtt mentek el moziba, együtt mentek ide, együtt mentek oda, és én úgy tudom, hogy náluk voltak ilyenek, ahol általában Clairvaux-nál, mert lehet, hogy a Clairvaux szülei ezt jól tudták tolerálni, nálunk sosem volt. Tehát általában mi ezért viszonylag nem nagy lakásban éltünk. A szüleim ezt a részét, ezt a tömegesen csődüljünk oda részét nem nagyon szorgalmazták, úgyhogy nálunk ezek nem voltak jellemzőek, úgyhogy haverokkal a csapaton belül összegyűltünk, és mit tudom, voltunk 6-8-an, olyan volt, hogy akkor például újságban még a cikkeket, olyan is volt, hogy akkor még ott fejeztük be mondjuk az intrót, ilyenek voltak. De ilyen nagy tömeges parti nem. Nagyon érdekes parti volt még egyébként, az a CCCP. Ez a Kerberos Cromans Copy Party, hogy nem tudom a mai napig, ezt Zsanékat kéne megkérdezni, mert engem speciál érdekelne a sztori, ha úgyis jön a Zsal. Tehát őket kéne megkérdezni, hogy a fenébe tudta 2 darab ilyen fiatalember a műszaki egyetemet kibérelni egy partira. Itt volt olyan történet, hogy az alsó rész az olyan volt, mint egy komputerkarácsony, tehát oda bárki befizet, oda a lémerek jöhettek és elhelyezhették a megfelelő összeget a belépőért, és a felső szinten, ott voltak az elitek, és oda nem, ott nagyon őrizték ezt a dolgot, hogy olyan bárki nem mehetett fel. És oda rengeteg külföldi is eljött, de azt, hogy magyar fiatalok a műszaki egyetemen egy komplett hétvégés rendezvényt, ezt hogy tudták megcsinálni, ezt a mai napig nem értem. De nagyon jó volt egyébként. Abszolút úgy érzem, hogy a szín átjárható volt. Tehát nem is nagyon tudtuk sokszor, hogy ki hol lakik. Voltak olyan emberek, akikkel összejárkáltunk, a Graffitiből második kerületben lakott az egyik srác, nála is voltunk gyakorlatilag. Én úgy gondolom, hogy nem. Tehát, hogy ki mennyire gazdag, ez nem számított. Az abban számított, hogy sok-sok lemeze volt például, vagy hamarabb tudott Amigára váltani, mert C64-ről az volt az egyenes út általában, mennyi idő alatt tudott Amigára váltani, de az, hogy ő gazdag gyerek, vagy ő nem. És ráadásul olyan, hogy a Csokonai Mikroklubja meg olyan volt, hogy az idősödő tanárember, ő is lejött oda, egyetemi tanuló, leült az egyszerű mezei diákkal, csereberélték a programokat, abszolút erről szólt az egész történet. Volt egyfajta tisztelet ebben a csereberében, és nagyon nem érdekelt, hogy ki kicsoda, senkit. Tehát nem érdekelt, hogy ki kicsoda. Itt az volt a lényeg, hogy mennyire voltál elit, mennyire vagy jófej, mennyire vagy befogadó. Tehát ez határozta meg az egészet. Amikor ugye a szoftvertörvény, meg a BSA megalakult Magyarországon, én már nem tehát én akkor már PC-vel foglalkoztam, abszolút otthon, tehát én egy ilyen egyszerű felhasználó lettem, nem volt a PC szint, abszolút nem is ismerem, illetve most már ismerem, mert most már nézegetek demókat, de kifejezetten a demo szint ismerem, és én azt hallottam, hogy a Csokonai Csokonai ugyanúgy működött ilyen cserebere központként, csak már PC-s vonalon működött az egész, és azt hiszem, hogy oda kiment a BSA, és akkor ez vetette végét annak a cserebere klubnak, ami ugye a mi klubunknak volt a folyamánya. Egyébként a Csokonai Művelődési Házban mai napig van klub, tehát ez is egy érdekes dolog, hogy sok-sok év után valahogy a Tóth Lajosék megtaláltak minket. Tehát valahogy jött egy üzenet, elterjedt, hogy X éves a Csokonai Művelődési Ház, és várják szeretettel egy szombati napon azokat, akik régen a Csoki klubba járkáltak lefelé. Akár a klubba, akár a bőrzére. És akkor elmentünk a Csokonaiba, akkor már abban a szerencsés helyzetben volt, hogy közel laktam nagyon hozzá, és elmentünk, és ott találkoztunk. Azok az emberek, és láttuk így, hogy 30 év után, hogy kiből mi lett. És nem sokan volt, mennyien voltunk, azért, hogy 30-an biztos, hogy voltunk azon a mókán, volt aprósüti jó szó, és akkor találta ki a Tóth Lajos azt, hogy hát indítsuk újra a Csokonainak a klubját, mert hogy az milyen jó volt. Ugye Lajos mindig is a szívén viselte, tehát ugye a Csokonait ezt tette nagyjá, mondhatom, a maga a számítógépes klubja, erre is voltak Lajosnak biztos lennének jó történetei, és akkor találtuk ki a pénteki klubot. Előtte már volt az Amiga klub, ami gyakorlatilag maga a Csokona is időktől kezdve létezett az Amiga klub különböző helyeken, mindig átalakult, én oda már járogattam le egy ideje, és akkor az történt, hogy pont akkor az Amiga klubot kitették az előző helyéről, és mi megtaláltuk a Tóth Lajost, hogy Lajos, mi lenne, hogyha az Amiga klubot idehoznánk a Csokonaiba, mert egyébként nagyon régen volt ott,
sok-sok évvel ezelőtt. És a Lajos erre vevő volt, és akkor elindítottuk az Amiga klubot, ugye most már nem a nagy teremben, hanem a büfében, mert sokkal kisebb érdeklődő réteg van, ez egy kicsit kinyílt, és nem Amiga klub most már, hanem mindenféle retro számítógép felhasználót és őrültet, hogy szeretettel vár a csapat. Úgyhogy ez is a folyamánya, de ez is ugye a Csokonai is mikroklubnak valamilyen leágazása. A Megaswapperekről nem nagyon van tapasztalatom. Én nem nagyon csereberéltem nem voltam olyan nagyon nagy swapper, tehát nekem volt olyan, 20-25-30 kontaktom maximum, a Megaswapperek azok meg képesek voltak arra, hogy napi 100 darab levelet kiküldjenek, vagy én nem is értem, hogy ők ezt hogy bírták, meg hogy csinálták, meg stb. Nyilván sablon levelekkel dolgoztak, és bizony én is láttam ilyet, hogy rengeteg volt. Volt olyan, hogy a Megaswapperek azt csinálták, hogy egy ilyen nótba egymás alatt üzengettek mindenkinek, tehát megírtak egy ilyen levelet, és másolták mindenhol. Nyilván az időhiány hozta ezt az egész dolgot el. Különben a Megaswapping az kifejezetten az egy külön állatfaj volt, tehát arra nagyon rá kellett állni fejben. Nekünk is volt egyébként a csapatban, még a Fellowsban olyan barátunk, akit szerettük, imádtuk, tök jó barátunk volt, és valahogy nagyon nem ment neki sem a rajzolás, sem a kódolás, sem semmi, és akkor ő belőle lett a swapper. Ő nem beszélt angolul, ő Magyarországon terítette a mi dolgainkat, és ezzel mindenki nagyon boldog volt, tehát neki is találtunk olyan szerepet, meg ő is jól érezte magát ebben, meg tagjának érezte ennek a közösségnek magát. Úgyhogy Megaswapperek azok hát nálunk talán a Stellában a Captain Tas, ő nagyon sok kontakttal rendelkezett, de ő megcsinálta azt, hogy akikkel viszont ő nem akart kontaktolni, mert már nagyon sok volt, kezelhetetlen volt neki, akkor ezt leadták az alsóbb tagoknak, akkor lehetett válogatni azok közül a kontaktok közül, és azért ebben voltak egészen elit külföldi csapatok is. Egyébként a Stellát azt különösen szerették, mert hát, hogy ő úgy híresült el, hogy egy lány által alapított csapat, és ez nagyon-nagyon szimpatikus volt a külföldieknek is. Ez a lány egyébként egy Móni nevezetű lány volt, Monikov Stella, Tasnak volt a barátnője, az akkori barátnője, és ez hihetetlen izgalmassá tette ezt az egész csapatot a külföldiek szemében. Ott mentek, képeket küldözgettek meg minden, és nagyon jól ment az üzlet. Tehát tényleg nagyon jól ment, sok elit kontaktja volt annak a csapatnak. Gyakorlatilag az, hogy egy csapatban lány legyen, akármilyen beosztásban, akár vezetőként, akár kóderként, nem. Tehát ez nagyon ritka volt. Ma már sokkal sűrűbben vannak lányok csapatokban, ugye Demoszinen, mert ott van például Ziona, akit meg tudnék említeni, de a C64-es időkben, Amigás időkben, magyar színen nagyon kevés lány volt. Egy kezemen meg tudnám számolni, hogy mennyi. Külföldi Amigás színen vannak olyan, a Clary, meg a többiek, akik igen, ott voltak Amigás külföldi lányok. Talán nem érdekelte őket, más irányba fordultak. Valahogy ez egy pasi dolog volt, ez a számítástechnika, ez egy pasi dolog volt. Most már azért más irányba ment el, most már ez egy önkifejezés, sokkal jobban megismerik a számítógépet, mint használati tárgyat, az életük részévé válik, és esetleg elkezdi érdekelni. Vagy ha valaki zenész, vagy zenével szeretne foglalkozni, akkor az hozza magával az, hogy a saját számítógépén próbálja ezt először megvalósítani, megveszi a megfelelő eszközöket, tehát ezért, hogy sokkal nyíltabb ez az egész számítógépes élet manapság, és életünk része. Tehát akkoriban csak nekünk volt életünk része, akik ezzel úgy jobban foglalkoztak, vagy aki otthon játszott vele. A különböző géptípusok. Tehát először két alapvető géptípus volt, a C60, amik elterjedtek. Volt a C64, és volt a Spectrum, tehát az EX Spectrum. Ezek nagyon fújtak egymásra, tehát gyakorlatilag a C64-esek mindig azt mondták, hogy a C64-es sokkal jobb, stb. Egyébként jobb képességekkel is rendelkezett, én ezt úgy gondolom a mai napig, összehasonlítva a két hardvert. A Spectrumnak viszont megvolt az a bája, hogy volt egy ilyen hihetetlen emberközelsége. Tehát a Spectrumot nem lehetett azzal meggyanúsítani, hogy az irodagép kinézetű lett volna, mint hogy a C64 különben igen. Ők nagyon nem szerették egymást a Csokonaiban. Külön is voltak ültetve, tehát hogy külön is voltunk ültetve. Hát a bejárattól jobbra volt a spektrumos sor, egy-két tévejgővel, bal oldalt meg a Commodore végig, és Amiga az akkor még az nagyon ritkaság volt. Az amigások, azok a Csokonaiban bejárattól balra egy ilyen üveg, vagy tükörfal előtt ültek, hát először egy, aztán 2, aztán 3 és 4. Tehát körülbelül így nézett ki akkoriban az Amiga felhozatal, és volt ugye
ugye Gaborca, ugye Marinov Gábor, hát ő véres szájú spektrumos volt, és ő volt az, aki mindig ekészte a Commodore 64-eseket, a Commodore-osokat, voltak a beszólások oda-vissza, egyszer csak mindig nyáron volt a váltás. Ugye nyáron volt egy nyári szünet a Csokonaiban, és szeptemberben megérkeztek a Bécsből hozott különböző kütyükkel, Marinov Gábor meg megérkezett egy Amiga 500-assal a hóna alatt, na akkor, hát ez már nem C64, de mi van ráírva, és akkor ment az ekézés. Tehát akkor ott egy hónapig ő kapta kőkeményen az ívet a Csokonaiban. Az amigások annyira nem keveredtek. Tök ott külön el voltak egymással, mi pedig mentünk oda, mikor lehoztak valami új stuffot, egy új demót, egy új játékot, és mentünk oda bámulni. Betették szépen mondjuk, volt egy a Blood Money nevezetű játék, egy ilyen űrhajós lövöldözős játék, 2 lemez volt Amigán, az első lemez az intro. A játék felejthető, de az intro az gyakorlatilag egy hátulnézetben mutatott űrhajó repül aszteroidák között, és nagyon nagy zene van, szól alatta. Na hát azt így néztük, és mindenki úgy volt, hogy nekünk egy ilyen Amiga. Fú, de kéne. Hát nem lett. Ugye én haza is mentem édesanyámhoz, hogy kéne egy Amiga, aki közölt egy kisfiam, majd ha dolgozol és veszel magadnak. Na, az volt az első olyan gép, amit magamnak vettem. Tehát ott már a szüleim nem szerették volna szponzorálni az én költséges hobbimat. És akkor lett, amikor már dolgoztam, nekem akkor lett Amigám. Tehát azt, hogy az intro szebb volt, jobb volt, egy-két olyan játék volt, amigán én úgy gondolom, aminek kifejezetten szebb volt, és a játék már nem volt utána olyan érdekes, de általában úgy a játék színvonalát tükrözte az előtte lévő. Ez nem a cracked-ról beszélek, hanem ami gyárilag a játékhoz tartozott. Tehát itt már Commodore 64 egy kép volt, egy grafika volt előtte, itt azért megcsinálták azt, hogy egy komolyabb intro. Például volt egy rész, a Full Contact című játék, ahol gyakorlatilag egy ilyen lemenő napfénye előtt egy ilyen árnyék, egy katát mutatott be, tehát egy karate vagy kung fu forma gyakorlatot, és egy nagyon jó zene szólt alatta. És akkor azt úgy néztük, hogy az ugye egy demopartnak is egészen megfelelt. A demopartnak is megfelelt. Gyakorlatilag, amikor az ember megkapta azt az 1, 2, 3, 4, 5 darab lemezt, amit a postás bácsi elhelyezett magában a postaládában, vagy később a postafiókban, mindig, ugye, mint amikor a gyerek ajándékot kap. Tehát mindig örömmel bontottuk ki azt, hogy na vajon mi van benne, mégis mennyire jó az a stúfa, amit küldenek. Ez mindig ilyen volt. Nem gyűltünk össze rá, mert mindenki saját maga sveppelgetett, utána vittük egymáshoz, akkor lehetett másolgatni, tehát mindenki küldhette a csapaton belül bármelyiket bárhova, bármelyik kontaktjának. Ez abszolút így működött. A magyar újságok pedig, amennyire én tudom, nyilván itt ők sem tudták beszerezni annyira külföldről a stuffokat, voltak, amiket tudtak, tehát voltak olyan játékok, amiket meg tudtak szerezni, de hát akkor a magyar sajtó, a magyar gamer sajtó az egy kicsit szegényes lett volna, hogyha ezekre a játékokra lehetett volna hajazni, így hát ők is a crackelt játékokból szerezték be a különböző crackelt játékokat szerezték be a különböző színerektől, és akkor ők írtak el. Például Rucz Lajosék elismerten a Zsantól szereztek például be egy csomó játékot, ezt a Lajos mesélte is egy interjúban, és persze ők is crackeltről írtak. Nem, így ő se tudta levenni a polcról a játékot. Más kérdés, hogy jobban kijutottak mondjuk Angliába, ahol meg tudott venni egy Spektrum játékkazettát, vagy egy C64 játékot, és haza tudta hozni eredetibe, de az még mindig csak egy játék. Drága is volt, így tudták ezt költséghatékonyan kivitelezni. Nem tartom egyébként kifogásolhatónak, mert ugyanolyan élvezettel olvastuk mi ezeket a leírásokat. Annak idején Spektrum világban, Commodore világban, itt-ott Guruban, 576-ban. Az első ilyen újság, amire emlékszem, ami kifejezetten játékokkal foglalkozott, az a Spektrum világ volt. Nagyon érdekes volt a történet, olvasgattuk, élvezettel olvasgattuk, már csak azért is, mert ő volt az első, tehát nekünk nem volt Spektrumunk, de attól még megvettük, elolvastuk, nem volt ez egy nagy összeg, nagyon jó volt a hangulata. Akkor utána ugye megérkezett a Commodore világ, hogy a Commodore-osoknak is legyen egy világuk, ott már ugye a Cowboy posta, aminek érdekes hangfétele volt, azt mindig vártuk. Később az Amiga Gurut nagyon vártuk azt, hogy akkor még Guru volt, utána lett belőle Amiga Guru, meg PC Guru vált szét, és akkor ugye megszűnt az Amiga Guru, a Gurut azt nagyon vártuk. Az 576 kilobájtnak azt az elején vásároltam, utána én már később nem, de ezek közül ugye a Guru, az 576 kilobájt,
azok a csokonaiból indultak el. Tehát gyakorlatilag kitalálta egy-egy ember, hogy újságot szeretnének alapítani. Ugye Bear az elején, a Berényi Zoltán, ő gyakorlatilag lemezújságként üzemeltette a Gurút, non-profitként, és később ebből egy papírújság született. Szerintem egyébként egy nagyon nívós papírújság született. Az 576 kilobájtból meg ugye egy komplett bolthálózat, meg tévéműsor, meg ami akkor már lehetett. Bekerülhettek a médiába, lehetett időt vásárolni, és akkor jöttek ezek a tévéműsorok. Gyakorlatilag ez a telefonkártyás dolog, tehát a csokonaiban azért erre nagyon vigyáztak, hogy ilyen irányba ne menjenek el. Még a programcserebere az belefért, meg a hardware árusítás, mert azért itt voltak igen tehetséges hardware készítők is. Nyilvánvalóan például egy Action Replay kártyát, itt a szocializmusban nem lehetett a centrumáruházba levenni a polcról, hanem ezeket megszereztek egyet valahonnan külföldről, gondolom nyereg alatt behozták, és ezeket lemásolták. Tehát ezek olyan tehetséges emberkék voltak, hogy például az Action Replay kártyában van egy célchip, ami ezt az egészet működteti, és ezt megoldották EPROM-okkal. Tehát valahogy a kódját visszafejtették, és terveztek hozzá egy teljesen új nyákot, és ugyanezt tudta csúnyábban, kicsit sárgább volt, kicsit savanyúbb, de a miénk volt, és ezek terjedtek el. Tehát én itt a csokonais időkben nem emlékszem, hogy valakinek eredeti cartridge lett volna. Tehát Például nekem volt az elején, az Action Replay előtt egy Final 3-as cartridge-em, azt a csokonaiban vásároltam. Hát az körülbelül egy ekkora darab cartridge volt, mindig méretre vágott radírral volt kitámasztva a hátulja, hogy ne szálljon el. Na most, ha valaki ismeri az Action Replay, az eredeti Final 3 cartridge-et, az pont fele ekkora méretben. Most már nyilván van olyanom, mert be lehetett ezeket szerezni, és normálisan működik. Tehát az a másod, azon gyorsan túl is adtam. Ez nem a játékfeltörő emberek voltak, ezek általában ilyen villamosmérnök, vagy valamilyen, tehát azok tehát megjelentek nyugati cartridge-oknak a magyar koppintásai, ezeket a cartridge-okat általában ilyen villamosmérnökök, vagy stb. Fejlesztették, föltörték az eredeti cartridge-okba, esetleg kikerülték a célcsipet, és utána tehát ezt árulták pénzért ezeket a termékeket, nyilván ez az ő produktumuk volt, még hogyha a szellemi produktum nem is az övék volt benne. Tehát gyakorlatilag volt egy ilyen dolog, hogy lementünk klubba, a Csokonaiba, és bemondták a hangos bemondóba, hogy abban az esetben, hogyha az Impossible Mission 2 nevezetű játék, egy nagyon jó játék egyébként, megjelenik ott feltört formátumban, akkor azok az emberek azonnal ki vannak rúgva a klubból. És akkor így szájhagyomány útján elkezdett terjedni az, hogy a Novotrade-nek az emberei lejöttek az előző klubba, és ott óriási botrány volt ebből, hogy egy magyar szoftvert valamilyen módon megszereztek, és ezt ott elkezdték másolgatni megjelenés előtt a klubban. Egyébként csöndbe jegyzem meg, hogy az Impossible Mission 2-t nagyon nehéz volt föltörni, úgyhogy abból még nekem is eredeti változatom volt. És úgy volt eredeti változatom, hogy mi megkaptuk az eredetit könyvesboltból kölcsön, és nem tudtuk feltörni. Ezt az időszakot úgy jellemezném, hogy ez a magyar otthoni számítástechnikának a hőskora. Tehát ez nagy szavak, de ez abszolút így működött. Itt érkeztek be az első mikroszámítógépek az emberekhez, itt kezdtek el konyítani hozzá, ebből emberi kapcsolatok keveredtek ki, mert muszájból rá voltak kényszerítve az emberi kapcsolatokra. Ez okozta azt, hogy a szoftverek elterjedtek. Mivel elterjedtek a szoftverek, ezért még több gépet hoztak be. Tehát ez a Commodore 64-es korszak, én úgy gondolom, hogy azt eredményezte, hogy itthon a mikroszámítógépek elterjedtek. Ugye nyilván az olcsóságuk is egy idő után már olcsóbbak voltak a tömegtermelés miatt, okokozat miatt elterjedhettek. Ez mindenféleképpen barátságok tudtak szövődni, emberi kapcsolatokat tudtak az emberek létesíteni, akár jó, akár rossz emberi kapcsolatokat, megtanulták ezeket kezelni. Megjelentek a csapatok, a csapatokban hierarchia volt, megtanultak az alattuk lévő embereket irányítani. Megpróbáltak egy projektet kitalálni, egy jövőképet ennek a csapatnak, egy irányt meghatározni, hogy merre menjenek. Ez mind-mind. Ezt lehetett utána a magánéletben hasznosítani, mint hogy én is hasznosítottam. Lehetett egy nyelv, hogy valakit arra sarkalt, hogy például megtanuljon angolul, mert magától tanult meg angolul, mint például én is, és ez mind olyan hozadékok voltak, hogy később megkönnyítette az embernek a fejlődését, akár már felnőtt korban is.
Rengeteg olyan barátság is és kötődött, vagy ismerettség volt, akinek utána konkrét haszna született ebből, tehát közös céget alapítottak, vagy valaki a Disney Interactive stúdió vezető azért, mert ő annak idején tehetséges volt, és meg tudta valósítani. Ez a kreativitást iszonyatosan fejlesztette. Ha valakinek nem volt tehetsége rajzolni. Én úgy gondolom, hogy egy ilyen ezen a színen mindenki megtalálhatta a saját helyét, a saját szintjét, ha akarta. Tehát ott tehetségtelen ember nem volt, más nem lett belőle meg a swepper. Tehát mindenképpen hasznos volt, és nagyon szép idő volt. Éreztük magunkat valakinek. És pont ez ebben a 10 éves korban, 12-13 éves korban, ez nagyon sokat számít.